Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Legelső emlékeim a számítástechnikával volt találkozásról. Kettő van. Az egyik még általános iskolában technika órán Laci bácsi szerzett valahonnan, ő azt mondta számítógépeket, de szerintem azok valamilyen kiselejtezett terminálok voltak, ez így a 80-as évek eleje, és aki jól viselkedett technikorán beírhatta a nevét a számítógépbe. Ez volt. Én nem írattam be, nem viselkedtem. Jó, ez volt az egyik élmény, ez nem volt annyira pozitív. Később, talán 1 vagy 2 évvel rá a Óbudán az akkori úttörőházban, amit most valami kulturális központnak hívnak, volt egy rendezvény, ahol valahogy oda keveredett egy ZX Spectrum. És akkor azon az etikettek, azt nem tudtam akkor még, hogy micsoda, de egy ilyen színes, hangos, akciódús program, játékprogram futott, amit lehetett így nyomkodni 1-2 percig, és az volt az egyik első ilyen, vagy talán akkor a második ilyen találkozás. És hát ugye akkor nem értettem az egészet, de rettentesen tetszett, hogy ilyen is létezik. Ugye én 1984-ben fejeztem be az általános iskolát, akkor felvételiztem a Martosfóra, a mostani Óbudai gimnáziumba, fölvettek, és ott technika órán akkor vezették be a számítástechnikát. És az iskola szerzett egy pár HT1080Z-t, egy Commodore VIC 20-ast, meg egy ABC 80-ast, és akkor volt egy tanárnő, akinek kellett volna tanítani az informatikát, ez basic programozást jelentett egyébként, és így próbálkozott, de lehetőség volt iskola után bennmaradni a teremben, és akkor bennmaradtunk néhányan, és addig püföltük a gyári kézikönyvek alapján, még egy pár hónap alatt megtanultunk basicben programozni, és akkor utána átvettük az órákat a tanárnőtől, tehát igazából, mármint, hogy ő adta át, mert látta, hogy miket csinálnak, és ő meg ez terhes volt neki, mégis tökre örült, hogy akkor van, aki ezt viszi helyette. Hát én grafikusnak készültem nagyon sokáig, ugye tanultam festeni, rajzolni, ugye iskolákban, még gimnázium alatt is, és ugye tehát a számítógépen mozgó grafikákat láttam, az etiketek, az például a mai napig egy nagyon klasszikus ZX Spectrum játékprogram, és nagyon hamar azt gondoltam, én szeretnék ilyeneket csinálni. És csináltam is a Vic 20-asra egy Szúnyog nevű játékprogramot megírtam viszonylag korán, ahogy egy szúnyoggal kellett emberek fejére rászállni, és akkor ilyen grafikákat is csináltam hozzá, persze tök primitív volt az egész, de hogy működött. És ahogy így ugye az én tudásom is egyre nőtt ezzel kapcsolatban, meg a gépek is egyre jobbak lettek. Én mindig ezzel haladtam, mindig próbáltam egyre jobb grafikákat csinálni, és egyébként ma is ezzel foglalkozom, úgyhogy nagyjából ez onnantól egyenes út volt. A 80-as évek elejéről beszélünk, én akkor kezdtem ezzel találkozni. Ugye ez még bőven a szocializmus, tehát se nyugatra járkálás, se semmi nem volt. Nekem óriási mákom volt, mert az édesapám kiküldetésbe járt Bécsben, és a napi díjából, ugye én akkor gimnáziumban már találkoztam ezekkel, és minden vágyam egy saját gép volt, úgyhogy a napi díjából vett egy ZX Spectrumot, ami Commodore 64 kellett volna, hogy legyen, mert azt szerettem volna, de aztán telefonált Bécsből haza, hogy azt nem tudja megvenni, mert nincs pénze, és akkor így elkezdte sorolni, fölírta magának, hogy miket tud megvenni a pénzéből, és akkor így nagyjából talán rámondtam, hogy akkor legyen az ZX Spectrum, mondta, hogy van 16 meg 48, gondoltam, a több az jobb, ezért a 48-as lett. De hát ez egy elég kiváltságos dolog volt, szóval nagyon kevés embernek volt saját számítógépe, úgyhogy az osztálytársaim, főleg a lányok, azok ilyen kupacokba jártak föl hozzánk, és akkor nyomkodtuk a játékprogramokat ott a fekete-fehér tévén, ami volt a panellakásban. Ez viszonylag kevés embernek volt. Aztán később persze egyre többnek, de ez tényleg kiváltságos dolognak számított. Úgy kell elképzelni ezt az egész korszakot, mondjuk egy mostani fiatalnak szerintem ezt nagyon nehéz is elképzelni, hogy totál információhiány volt. Szóval, ha tanulni akartál valamit, akkor a szándék az önmagában egyáltalán nem volt elég, meg kell találni ezeket az információforrásokat, ahonnan egyáltalán minimális dolgot össze lehetett szedni, amikor programozni akartál. Úgyhogy például én a számoknak voltak ezek a
egy műszaki könyv, a Zilog Z80 processzor programozása, egy ilyen rideg kinézetű műszaki könyv tulajdonképpen. Például abból tanultam meg Spectrumon Assemblyben programozni. Hogy hol lehetett még hasonszörű embereket találni? Elindult ez a klub élet a 80-as évek elején. Arra már nem emlékszem, hogy keveredtem oda, de én az első klub, amiben jártam, az a Szellőző Műveknek a ZX Spektrum klubja volt. Albertfalva kitérőnél kellett leszállni a villamosról, és ez egy szocialista nagyüzemnek az ebédlőjében volt péntek esténként ez a klub. Az egy brutális emlék. Szóval a Szellőző Művek Spektrum klubja az úgy nézett ki, hogy összegyűltünk péntek délutánonként az ebédlőben, ami ilyen metlahi köves, ilyen zsírszagú, nem tudom, szocialista ebédlő volt, és összetoltuk az ebédlő asztalokat egy hosszú sorba, aminek az oldalán ültünk, és a fejrészen több asztal volt összetolva, 2 állványon, ami székekből volt, 2 ZX Spektrum volt. És minden héten hozott valaki egy kazettányi új Spektrum programot, és 2 Spektrumba egy Magnóról be lett játszva. Az egyik egy másolprogram volt, a másik meg csak egy Spektrum, és amikor végzett a Spektrum a betöltése, oda gyűltünk egy kupacba köré megnézni, hogy mi az a játékprogram, és akinek tetszett, az utána a másolprogramból kijátszás során fölvette. A fölvétel meg úgy volt, hogy ugye a Spektrumból, ami a másolprogram, amin futott, egy darab vezeték jött ki, és akkor mindenkinek kellett otthon magának készítenie egy elosztót, ami egy ilyen jack dugós hangelosztó volt, tehát, hogy beledugta az első elosztóba valaki az Spektrumból kijövő dugót, és lecsatlakozott a saját magnójára, és abban az elosztóban a következő ember ugyanezt megcsinált a saját elosztójával. És akkor 40-50 ember egy ilyen borzalmas, ilyen drót hálónak a végpontjain üldögélt a saját kis magnójával, és vette fel a játékokat. Még 2 ember volt, aki vezette a klubot, akik egyébként később találkoztam a Csokiban is, Amigára váltottak ők is, de hogy volt egy síp az egyikőjüknél, és akkor amikor a sípot megfújta, akkor 5 másodpercen elkezdődött a kijátszás, akkor mindig visszarohant a magnójához, és akkor megnyomta a felvételt. Az egyikőjük mondtak egy klubvezető, aki mérnök volt, hogy ez műszaki lehetetlenség, hogy ez működjön, mert erősítés nélkül ez a jel már elfogy a végére, de valahogy mégis működött. Úgyhogy így ez volt az első klub, és oda sokáig jártam, talán 1 vagy 2 évig, minden pénteken a műbőr aktatáskában, meg gimnáziumban jártam közbe, és akkor az ki volt ürítve, és akkor vittem a magnómat, a kis kazettáimat, meg nem tudom mit, és akkor ott találkoztam barátokkal, velük tudtunk beszélgetni. Például Fejér Gáborra ott ismerkedtem meg, akivel később a Guru magazint együtt alapítottuk, valahogy ő is oda keveredett ebbe a klubba, és akkor ott beszélgettünk. 2 emberre emlékszem, akik vezették a klubot, és ők biztos az alapítók közé tartoztak, de őszintén ez ugye, nem is tudom, 30 éve volt, nem emlékszem, hogy keveredtem oda. Tehát valami biztos, valami szülő, valaki ismerős, nem emlékszem. Ez ugye 80, most gondolkodom, ez 85-ről beszélünk, Szellőző Művek, néhány klub, még egy másik klubba jártam, arra esetleg tudok még mesélni, hogy nem volt más lehetőség. Tehát itt a bolt, meg ilyesmi, meg hogy bemegyünk az áruházba. Tehát ez a szocializmusnak a végnapjai voltak, ahol egyébként elég rossz körülmények voltak. Tele volt a boltok polcai, sokszor üresek voltak, hiánycikkek voltak, nem ez a fogalom ma már nincsen, de hogy akartál venni valamit, de hát az akkor néhány hónapig hiánycikk volt. És minden ilyen szürke, szegényes, nulla választék, szóval a szoftverforgalmazás az egyáltalán nem volt. Így lehetett hozzájutni annak a kevés embernek, akinek volt valahogyan számítógépe szoftverekhez. Egy másik klubba is jártam, az a Hattyú utcában volt, a Moszkva tértől nem messze. Az nem is igazi klub volt, hanem egy nagyon picike kis helység, ahol 1 órára, nem emlékszem, talán 50 forintért lehetett egy ZX Spektrumot bérelni, majd egy virágüzlet van a helyén egyébként, azt láttam nem is olyan rég. Talán 5-6 Spektrum fért el abban a boltban, meg egy ilyen szék volt, ahol egy néni ült, ahol lehetett fizetni a pénzt, akkor megmondta, hogy a 2-es gép a tiéd, akkor leült az ember, a falra föl volt szerelve egy polc kazettákkal, és egy ilyen rongyos gépelt, írógéppel írt lista volt mellette, ilyen sokoldalas, hogy melyik kazettán milyen program van, és te azt csinált, amit akart. Tehát nyilván mindenki más volt, és akkor ez volt még egy forrás.
Ami izgalmas, hogy a másik klub, a Szellőzőművek, ugye ott minden héten pénteken érkezett a friss áru Jugoszláviából egyébként, ott valamelyik klubvezető járkált ki a kocsijával Jugoszláviába, és akkor vette a kazettát, és behozta. És azok sokkal újabbak voltak, úgyhogy egy idő után ezeket a Szellőzőművekben fölvett programokat néhányan elkezdtük lehordani a Hattyú utcába, ahol így elbartereztük időre, és akkor ott meg a régebbi játékokhoz hozzá tudtunk férni, úgyhogy végül is így volt egy kis baráti kör, akinek így minden meg volt más spektrumban, nekem is nem tudom, számtalan kazettám volt, sőt, ezek még mindig megvannak, fölcímkézve, gyöngybetűkkel írott ilyen izék, hogy A oldalon, meg a B oldalon milyen játékok vannak. Ez 85, amiről beszélünk, hogy ez az ZX Spectrum és Commodore 64, amíg Magyarországon nem nagyon volt, meg úgy általában sem nagyon. Nem. Tehát mármint, hogy a Hattyú utcai klub, ott fizetni kellett a gépbérlésért, és végül is az egy ilyen volt. Meg végül is volt valami klubtagsági díja a Szellőzőművekben is, valami minimális pénz, de hát azt ugye gyakorlatilag a kazettárát, amit Jugoszláviába hoztak, azt osztották el a klubtagok, 50 ember járhatott oda talán, hát az tényleg nem volt sok pénz. Nem volt akkor még ilyen, hogy újságokba íratni. Újságok sem nagyon voltak, volt a Mikrovilág, talán már akkor az Ötlet magazinnak volt a Bitlet melléklete, azt mindig nagyon vártam, az talán egy hónapban egyszer volt. De nem, akkor még nem jelentek meg ezek a programmásoló szolgálatok, amik később. Ez a spektrumos világ azért ez inkább a fogyasztásról szólt. Tehát itt volt néhány ember, Zotyó például, aki a Zotyó Kopit írta, és később találkoztam vele egy ilyen klubrendezvényen jó pár évvel később. Nem nagyon, ott csak játszottunk meg játékokat, másolgattunk. Nekem, és szerintem a legtöbb embernek egyel későbbi időszakban, ami nekem az Amigát jelentette, ez 88 körül volt, ugye 85-től 88-ig spektrumoztam, és akkor már az kezdett kicsit szűkös lenni. A műegyetemen volt 86-ban, 87-ben egy rendezvény, ahol egy Amiga 1000-es ki volt állítva, és a pattogó labda ment naphosszat rajta, és nem tudom, vagy 2 órát ültem előtte törökülésbe, és néztem. És nem hittem el, hogy egy számítógép ilyet tud, és akkor eldöntöttem, hogy én ilyet szeretnék. Tehát nekem ez a számítógép, ez akár egy életem, egy halálom, ha majd 100 év, akkor is ilyen nem kell, hogy legyen. És akkor végül is pár évre rá lett, mert hogy elkezdtem dolgozni 88-ban a főiskola mellett, és akkor összekuporgattam annyi pénzt, hogy Bécsben tudtam egy Amiga 500-ast venni magamnak, és talán nem emlékszem már, hogy ki mondta, hogy van az Ötvös utcában egy mikroklub, amit úgy hívnak, hogy Csoki, és a legjobb amigások oda járnak, és ott lehet programokat szerezni. Úgyhogy vagy így fölpakoltam magamat talán az Amigával, lehet, hogy még anélkül oda mentem, és akkor kiderült, hogy ez nem így megy, péntekenként volt ez a klubnap, úgy, mint a Szellőzőművekben régebben, a Spektrumos klubban, és az ajtónál volt egy asztal, mármint hogy a teremnek az ajtánál, amiben ez a klub volt, és ott mondták, hogy a tagságit kérik. És mondtam, hogy hát az nincs, mondták, hogy sajnos az így nem megy, belépni csak tagságival lehet, az meg 2 ajánló kell. És akkor ott tébláboltam egy kicsit az előtérben, majd így bepisszegtem az ajtón egy óvatlan pillanatban, hogy ott láttam, hogy mászkálnak bent emberek, és oda jött egy srác, aki mint később kiderült Komiga néven futott, Bodzsár Zsolt, és kérdeztem tőle, hogy nem ajánlanám már be a klubba, mert most vettem egy Amigát, és tökre szeretnék ide járni, de hát most nem engednek be. És mondta, ja persze, és akkor hívok még valakit. És akkor aláírták ketten a papíromat, egy ilyen kis béna nyomtatott fecni volt, és akkor azt leadtam, és mondták, ja, megvan a 2 ajánló, jó van, Isten hozott téged a klubba, meg nem tudom, és akkor elkezdtem járni a Csokiba. Ugye ez azért kiderült, hogy sokak számára nem volt ilyen egyszerű, nekem tök mákom volt, hogy így minden ismeretség nélkül be tudtam kerülni, és ott azért egy komolyabb klubélet volt már. Tehát a Csoki az nagyrészt arról szólt, hogy ugyanúgy asztalok összetolása, mindenki hozta a saját gépét, ugye lehetett ott monitorokat bérelni, mármint hogy tévéket, de volt, aki azt is cipelte, így hozta magával a hátsó kocsi csomagtartójából, akik nagyobb tévét is hozták, meg minden, még Junosztyokat, egy kisebb hordozható orosz készülékeket, és ugye ott nagyrészt arról szólt az egész, hogy tehát bejöttek a játékok valamilyen úton módon,
azok ott elkezdtek terjedni, szóval egymástól másolgattuk, és az idő nagy részében ott is másoló program futott. De aztán ez, ahogy így ment, ugye sokat beszélgettünk, baráti körök elkezdtek kialakulni, ugye mindig mit lehet csinálni másolás közben, beszélgetni lehet, megnézni a pöttyöket a képernyőn, hogy a szektorok mennek át egyik lemezről a másikra, és ezekből a barátságokból, baráti körökből elkezdtek kinőni más dolgok. Például a Guru magazin az így indult el, de demócsoportok is így formáltak és indultak el a Csokiból. El tudom mesélni, hogy emlékszem a Guru indulására. Ugye ez is már azért, most nem tudom visszaszámolni, de szerintem közel 30 éves történet, úgyhogy nem esküszöm meg, hogy teljesen pontos. A Csokiban, ha belépünk, akkor bal oldalt elől volt általában megtalálható Bear, Berényi Zoltán, aki arról volt akkor már híres, hogy az úgynevezett Bear diszkeket ő gyártotta a Amigához. Ugye Bear az azt csinálta, hogy egy ilyen nagyon szervező ember, meg ilyen rendszerező ember, hogy azokból a keringő mindenféle másolt programokból ő kigyűjtötte a hasznos kis utility-ket, ami lehetett egy diszkformázó, egy új másolóprogram, egy új assembler, bármi, ami nem játék, és összegyűjtötte őket egy lemezre, majd csinált egy boot menüt hozzá, ugye ez egy olyan menü, ami a boot szektoron volt, és így beraktad a lemezt, akkor nagyjából 1 másodpercet megjelent a menü, mert hogy gyorsan beolvasta a boot szektorról, kiválasztottad, hogy melyik programokat akarod elindítani, és rögtön el is indult. Na ezek voltak a Bear diszkek, amik nagyon népszerűek lettek, ezek egy sorszámozta, hogy 1, 2, 3, 4, ha mindig kellett valami másolóprogram, akkor ezt már csak úgy mondtuk, hogy a Bear 22-es lemezen van, és ugye ő valahogy egy ilyen kicsit ilyen központi figura lett emiatt, hogy mindenki várta az új Bear lemezeket, és akkor álltunk sorba, hogy na mit hoztál, hány, és mi van az új Bear lemezen. És ugye ebből ilyen barátság is kialakult. Ugye Sáj is járkált hozzá, ő a Turcsán Tamás Péter, ugye a Masellel újra találkoztam, ő Fehér Gábor, akivel még a Spektrum Klubban ismerkedtem meg a szellőzőművekben, ő is vett egy Amigát, és nem tudom milyen beszélgetésen, melyik csokis alkalommal fölmerült, hogy kéne csinálni egy lemezújságot. Arra se igazán emlékszem, hogy láttunk előtte lemezújságot. Szerintem igen, de ez se volt egy nagyon elterjedt, tehát nem volt 20 féle lemezújság. Lehet, hogy egyszer valamilyen cserebere során fölbukkant egy lemezújság, és elkezdődött egy beszélgetés ott sok ember között, hogy de jó lenne egy ilyet csinálni, meg ez milyen frankó dolog. És ebből az sült ki, hogy végül is 5-en elkezdtünk egy lemezújságot. Ugye ma már csak 4 emberre emlékeznek, de volt egy 5. is, ugye az említett Bear, Sáj, Masel, ugye én voltam a 4., és volt egy Turopoli Béla nevezetű illető, aki viszonylag hamar kiesett, mert így nem nagyon csinálta ezt a dolgot, meg úgy az elején még nagyon benne volt, aztán egy pár hónap után kiesett. És azért is tudott ez jól működni, mert a Guru, hogy ez a 4 ember ez nagyon jól kiegészítette egymást. Tehát a Bear egy nagyon jó szervező volt, ugye később lett a főszerkesztő, a Sáj az abszolút egy ilyen marketinges alkat, ami bárkinek bármit elad, szóval így nagyon-nagyon jól csinálta ezt. A Masel, ha jól emlékszem, Afrikában nőtt föl, ott töltötte a gyerekkorát, de lehet, hogy a Közel-Keleten, mindesetre anyanyelvi szinten beszélt angolul. Például a spektrumos időkben a szöveges kalandjátékok, vagy félszöveges kalandjátékok végigjátszásait mind ő írta a Spektrumvilág című magazinba, mert hogy neki gyerekjáték volt végigjátszani, mert tökéletesen értette még az angol szóvicceket is, ami azért a 80-as években nem volt jellemző Magyarországon. Én tudtam programozni, és rajzolni is, úgyhogy ez szintén az újságkészítésnél elég fontos, és a Béla is, ő is ilyen szervező ember volt, csak viszonylag gyorsan kiesett, és akkor ment ez a gondolat, hogy legyen már egy lemezújság. És én elkezdtem írni egy lemezújság programot. Hát ezt nagyon sokáig írtam, nem tudom, talán fél évig. Ugye én akkor közben a Kandóra jártam, és C-ben tanultam programozni. És előtte ilyen assemblyben ilyen demo kezdeményeket írogattam, meg mindenféle scrollokat, ami akkor nagy divat volt, amiből ugye ez a demo színes dolog lett a végén. És
hamar rájöttem, hogy például én azzal a részével nem annyira szeretnék foglalkozni, mert hogy még mérnöknek tanultam, és az egész, ez a rendszer szemlélet, hogy az operációs rendszert is használni, meg olyan szoftver rétegeket fölépíteni, stb. Hozzám az sokkal közelebb állt. Úgyhogy a Guru lemezújság programját is C-ben kezdtem el írni. Ugye ehhez azért meg kell tanulni az operációs rendszert például használni. Ezért az Amiga Intern című fénymásolt, azt még a édesanyám másolta le egy szocialista nagyvállalatnak a fénymásolójában, egy ilyen, hát szerintem több ezer oldal, így ennyi. Abból egy német szótár segítségével megpróbáltam megtanulni az Amiga operációs rendszert, ami egyébként nagyjából sikerült is, hogy működik, és akkor C-ben azt kezdtem el programozni. És hát ebből lett a Guru lemezújság motorja. A grafikáját is én készítettem, tehát a logót, meg a dizájnt, meg minden ilyet, és ahogy ez elkészült, úgy ez így komolyá vált ez a dolog, hogy akkor tényleg lehetne egy lemezújságunk, meg minden, és akkor elkezdtük föltölteni tartalommal ezt a dolgot, ott a Csokiba kértünk meg embereket, ezt főleg nem én szerveztem, hanem a szervező emberek, Bear meg Sáj, hogy akkor ugyan már nem lenne kedved egy cool magyar lemezújságból cikkeket, és akkor a legtöbb embernek volt kedve. Mi négyen is írogattunk, de aztán egy csomóan elkezdtek beleírogatni. Hát amikor a Guru lemezújság indult, ez 91, 91, meg nem mondom pontos évszámot, akkor ez abszolút nem üzleti vállalkozásnak indult. Szóval azt azért nem gondoltuk, hogy ezzel pénzt is kéne keresni. Ugyan pénzért árultuk, de csak azért, mert kitaláltuk, hogy ez valami nagyon... Ugye akkoriban ez egy kérdés volt, hogy márkás vagy nem márkás lemezen van egy program. Mi kitaláltuk, hogy a Guru megérdemli, hogy márkás lemezen legyen, úgyhogy a Cédrus Informatikai Kft-vel végül is a sok cég közöge megállapodtunk, hogy ők támogatják azzal, hogy adnak nekünk olcsón, azt hiszem 150 forintért per lemez, márkás lemezeket, és akkor ennek az árát kértük el attól, aki tőlünk vásárolta meg a programot. Szóval, hogy ez ilyen haszon meg ilyesmi nem nagyon volt, sőt, ilyen gondosan nyomtattunk címkéket is a lemezekre, amilyen sárga alapon, ilyen fekete, ez a Guru logó, meg Guru legyen veletek, meg ilyesmi dolgok voltak rajta, és hogy milyen más újságok voltak, amik mellett a Guru elindult, nem nagyon voltak újságok, tehát lemezújság szerintem nem volt a Gurun kívül, ez volt itt az első. Nyomtatott újságban, amikre én emlékszem, ugye az Ötlet magazinnak a Bitlet melléklete, talán melyik az a nagy kiadó, IDG-nek volt akkor valamilyen lapja, egy ilyen nagy alakú, az is inkább ilyen komoly dolgokról szólt, tehát ilyen üzleti informatika volt. Volt a Mikromagazin, az talán ez egy havilap volt, ilyen nagy alakú, színes fedlappal, és akkor ilyen fekete-fehér belsővel. Nem tudom melyik, valamelyik játék, lehet, hogy ez nem 575 kilobajt, szóval volt valami egy darab újság, ami már akkor is volt. Nem vagyok benne biztos, amikor a lemezguru indult, akkor az már volt, és nem egy kicsit később indult be, de talán az 575 kilobajt volt, ami már létezett újságként. Hát igen, volt még a Spektrumvilág is, tehát a Spektrumvilág is például az nem egy rendszeres lap volt, hanem vagy azok a könyvek voltak? A könyvvel keverem össze. Volt a könyv, amikor összegyűlt egy csomó játék le, és azt kiadták ilyen félkönyv formátumban. Igen, a Gurunál azt próbáltuk, ami újdonság volt a lemezújságban, ezt később átment a papírújságba is, hogy ez nem kizárólag a játékleírásokról szólt. Ugye 2 dologgal bővítettük, de csak azért, mert minket ez érdekelt. Az egyik az ilyen komolyabb témák. Én akkor például elég erősen foglalkoztam számítógépes grafikával, és gondoltam, hogy írok akkor az ilyen grafikai programokra, amiket én használgatok, meg tesztelgetek, meg hülyeskedek velük, hogy lett egy ilyen komolyabb része a Gurunak a végén, ami az ilyen, főleg a grafikai programokról szól, de később aztán mindenféle más programról is, illetve amiket ilyen zenéket hallgattunk, meg könyveket olvastunk, arról is lett egy kis rész, egy ilyen kulturális rész, hogy mik az újdonság, mit érdemes olvasni, és a játékleírások mellett nagyjából még ezek alkották a Gurunak a tartalmát. Aztán volt levelezési rovat, ami nyilván a Kovnak a mintájára készült, és akkor Nák Brazil vezette a levelezési rovatot már a lemezújságban is. A korgépeit, mint az Amigát, Atari ST-t, ezeket az elterjedt 16 bites gépeket, amin a lemezújság nagy divat lett,
azt úgy kell elképzelni, hogy ugye beépített, mármint az Amigának és az Atarinak floppy meghajtója volt, és hogyha betettél egy lemezt, akkor rögtön elindult rajta az a program, amit azon a lemezen volt. Úgyhogy ha például egy olyan program volt, ami egy menüt jelentett meg olvasni valókkal, akkor akár azt is, és akkor ezt hívták lemezújságnak. Tehát végül is az egy olyan program volt, ami cikkeket jelenített meg, lehetett böngészni a cikkek között. Kicsit olyan, nagyon, nagyon kicsit, olyan, mint az internet, hogy megjelenik valamilyen menü, és akkor így kattingathatsz a dolgokra, és akkor megjelennek újabb és újabb információk. Ugye csak ez teljesen offline volt, és minden adat a lemezen volt rajta, és ugye a Gurunál ennek a programját írtam én, ami megjeleníti ezeket a cikkeket, akár beágyazott képekkel, akár rá lehetett kattintani dolgokra, az elvitt máshova, ugye ott is a lemezújságban többféle módon lehetett megjeleníteni a dolgokat, és volt egy ilyen tartalmi szerkesztő, amivel a szerkesztők összerakták tulajdonképpen az újságot. A Guru elsősorban a Csokin keresztül indult el, tehát ott ígérgettük már jó pár hónapja mindenkinek, hogy majd elkészül a lemezújság, és lesz első szám, és ott árultuk is, és így elég sokan megvették is. Az volt a klassz, hogy volt a klubtagokban betyárbecsület, tehát az egész klub gyakorlatilag a másolásról szólt, de nem nagyon másolták a Gurut, hanem mindenki szépen sorba állt és megvette, hiszen látták, hogy mi ugyanolyan klubtagok vagyunk, mint ők, rengeteg munkát fektetünk bele, úgyhogy tényleg nagyon sokan megvették. És utána jött az ötlet, hogy ezt akkor lehetne informatikai üzletekben, például a Cédrus Kft-nek lemezt adta ott, de akár talán Novotrade-ben, ha jól emlékszem, meg egy-két helyre elszórni, ahol így hébe-hóba megfordulnak Amiga tulajdonosok. Ugye addigra már voltak olyan üzletek Magyarországon, számítástechnikai boltok, ahol mondjuk gépeket lehetett venni, vagy akár szoftvereket is, például a Novotrade-nél, úgyhogy ezekhez a gépekhez, úgyhogy itt is elkezdtük terjeszteni. Továbbra is ez nem egy üzleti vállalkozás volt, szóval erőlködtünk, hogy eladjunk sok példányt, de hát ebből gyakorlatilag senkinek nem volt semmilyen pénze. Ez egy félközösségi dologként indult, sőt, igazából majdnem teljesen közösségi dologként indult. Mi voltunk 4-en a motorja a Guru lemezújságnak, és a Csoki és a baráti körből kerültek ki a cikkírók. És az úgy ment, hogy oda mentünk valakihez, és hogy figyelj, nem lenne kedved cikket írni, és akkor de, és akkor jó, akkor jövő hétre hozz már el, létszi. És akkor elhozta jövő héten egy floppy lemezen azt a pár karaktert, amit beírt. Így alakult ki egy cikkírói kör, mindenkinek volt lehetősége, aki akart írni, és tök örömmel vettük, semmilyen honorárium nem volt, mivel mi se kerestünk ezzel igazából pénzt, és aztán néhány embernél ez így bekattant, hogy ő szereti csinálni, és végül is kialakult egy viszonylag stabil cikkírói kör már lemezújságnál. Ugye ez később nagyon fontos volt a papírújságnál, hogy mert egy bejáratott metódus volt arra, hogy hogyan gyűjtjük be a cikkeket. Ugye hát ott a Bear volt annak a fő felelőse, aki az ostorral kezébe állt, és hát abban senki nem szerette őt ezért, de végül csak begyűjtötte valahogy a cikkeket, és ő nagyon csúnyán tudott nézni, ha valaki nem hozta a cikket időben, úgyhogy mindig valahogy így összegyűltek a cikkek. Nem volt ebben különösebb rendszer egyébként. Nyilván viszont korán megfogalmazódott, hogy ennek az egész műfajnak azért mégiscsak a vége, meg a teteje, ez egy papírújság. Ugye ezt senki nem gondolta komolyan, hogy majd mi egy papírújságot csinálunk, amikor elkezdtük a lemezújságot, vagy legalábbis lehet, hogy voltak ilyen álmok, de hát ez egy nagyon távolinak tűnt. És 2 dolog történt, amihez közelebb vitt minket, és viszonylag gyorsan. Az egyik az, hogy ugye kialakult ez az egész cikkírói kör, stb. Tehát ez kezdett nem olyan lehetetlennek tűnni, hogy ezt megcsináljuk. Másrészt meg a Bear örökölt valami nagyobb összeget, a Sájnak meg volt egy kisebb összege, ezek ilyen millió, pár százezer forintra kell gondolni, ami akkor a 90-es évek elején az nagyon sok pénznek számított, tehát abból ilyen lakást, meg nem tudom miket lehetett venni. Masának meg nekem nem volt egy fillérünk se, úgyhogy ez a 2 dolog, tehát hogy kialakult egy cikkírói kör, és lett pénz a Guru környékén, ez tette lehetővé, hogy komolyabban gondolkodjunk az újságról. És elkezdtünk számolgatni, információkat begyűjteni, ugye kiderült, hogy esélyünk nincs ennyi pénzből újságot csinálni. Ugye az volt a cél, ami mai fejjel teljesen naív, hogy 3 számnak a
költségét valahogy előteremtsük. Mert hogy 3 szám után már gyereséges lesz, ezt gondoltuk. De bárki, aki ismeri ezt az egész ipart, azt tudja, hogy a sajtó működését, hogy ez gyakorlatilag lehetetlen. De sikerült egyébként, meglepő módon. A kulcs ehhez az volt, hogy a gyártási költségeket valahogy le kellett szorítani, és akkor találtuk ki azt, hogy majd Amigán megcsináljuk az újságot. És ez egy kulcs volt ahhoz, hogy a Guru el tudjon készülni. Például az 570 kilobájt, az egy hagyományos módon készült, tehát a nyomdába bevitték a szövegeket, a kéziratot, ott kiszedték egy szedőgépen, az akkor szerintem már fényszedés volt, ezt úgy hívták, valami brutál célszámítógéppel, brutális árért, ezt így kiszedték, akkor oldaltükröket valaki megszerkesztett, akkor volt egy fotós, aki lefotózta a képernyőket, akkor elvitte a negatívot, leadta a nyomdába, ott is ilyen brutál, nem tudom, hogy folyamatokon keresztül, vagy bekerült az oldalakra ez rengeteg pénzbe került. És volt egy szoftver, amivel hülyéskedtem Amigán, azt úgy hívták, hogy PayStream. Ez egy viszonylag jó lapszerkesztő program volt. Én azt gondoltam, hogy ebben minden megvan ahhoz, hogy újságot lehessen vele csinálni, úgyhogy ezzel elkezdtünk kísérletezgetni, és elkezdtem oldalakat összeállítani vele, képeket berakni, és kiderült, hogy tényleg működik. Mármint, hogy ezen a szinten. Aztán, hogy abban hogy lesz nyomdai anyag, az egy másik kérdés, úgyhogy abba is hónapok munkáját fektettük, hogy elkezdtünk az akkor éledező DTP ugye ilyen műhelyekbe eljárogatni, címeket szerezni, és akkor ez a PostScript volt akkor ez az adat, amiből ugye nyomdai fóliát lehetett csinálni, amiből utána ki lehetett nyomtatni az újságot, és akkor az volt a feladat, hogy lehet a PageStreamből olyan PostScript fájlokat generálni, amit egy nyomdai levilágító, ami az akármilyen kezdetleges DTP stúdióban van, képes fóliát előtállítani. És akkor ezeknek járkáltunk utána hónapokig, még szállán programozgattam, és halványan emlékszem már csak erre, de nagyon sok kísérletezés után sikerült megtalálni azt a helyet, ahol le tudjuk világítani a PageStreamből kijövő PostScript fájlokat, úgy, hogy abból nyomdai anyag legyen. És ugye innentől kezdve már csak az volt, hogy kiszámoltuk, hogy mennyi időt kell megcsinálni a cikkeket, megírni, hogy a 3 számra ezeket betározni, illetve mennyibe kerül a levilágítás, illetve elkezdtünk nyomdákkal tárgyalni. Ugye egy csomó nyomdával tárgyaltunk, és az Athenaeum nyomda, ami egyébként az egyik legnagyobb, legpatinásabb nyomda volt akkor, állami, ott adták a legjobb ajánlatot, és akkor megegyeztünk velük. Ugye az első számnak a nyomása azért az nagyon necces volt, mert hogy amit most így elmondtam, hogy hogyan képzeltük, és hogy a valóságban ez hogy történik, hát ott azért vannak eltérések. Például a nyomda technológiában egyikünk se volt tisztában. Ugye mi addig kutattuk ezt ki, hogy van a PageStream, meg PostScript, és akkor van valami anyag, amit majd ők a nyomdászok megcsinálnak. Például én megterveztem az oldaltükröket az újságban, tehát hogy nézzenek ki az oldalak, hol vannak a lapsorszámok, meg a hasábok, meg ilyesmi, mind grafikus, és ugye én azt nem számoltam bele, hogy technológiai okokból kétféle lapméret van például. Van egy nyers méret, meg egy vágott méret, és én úgy számoltam, hogy van a újság, amit egyébként lemértem az összes újságot, ami a kezem ügyébe került, meg hogy milyen távolságra van, és akkor az alapján csináltam meg én is. Ja, hát csak azt nem így kell, hanem az, amire kinyomják lapok, azok sokkal nagyobb méretűek, és egy vágógép a sarkából jó sokat levág egyébként a széleiből, és akkor azokat fűzik össze. Ezt nem tudtam, úgyhogy amikor az első számot nyomdában nyomták, akkor telefonáltak a nyomdába, hogy menjünk, óriási baj van, és akkor bevágtattunk, és kiderült, hogy ugye kérdezték a nyomdába, hogy most milyen lapméretre terveztük, mekkora volt a nyers méret, meg a vágott méret. És akkor szóval mindenki így rám nézett, hogy akkor mondjam meg, mint grafikus, és akkor én meg így álltam, és nem értettem a kérdést sem. És kiderült, hogy ugye ők kinyomták a lapot, vagy elkezdték kinyomni, meg már az első nem tudom hány ezer példányt, azt megpróbálták volna levágni és összefűzni, ja, csak hogy levágták a lapsorszámot, meg a hasábok széleit oldalt, mert hogy az már azra a területre esett a nyers méretből, amit ők leszoktak vágni, csak nem volt nyers méret. Úgyhogy ott majdnem elbukott az egész Guru kezdeményezés az első pillanatban.
valamit csináltak, és tényleg ez köszönettel tartozunk azért, hogy valahogy megoldották, hogy de valakinek kezébe kerül ugye az első számot, látszik is, hogy mondjuk az alsó a lapsorszám, ami alul van, az úgy néha így 1 milliméterre van a lapnak a szélétől, néha bele is vág, attól függ, hogy jött ki a vágás. Szóval, hogy ott például majdnem elbukott az egész újság, mert hogy csak 3 számra volt pénz, és akkor az elsőt azt újra kellett volna fizetni, hogyha ugye újra csináljuk, szóval megoldották, hogy ne kelljen. A lemezújság ott azzal nem volt annyi munka, mert nem is kellett annyi tartalom bele. Egyébként később már, tehát ugye lehet is látni, hogy talán az ugye 2 év folyam volt belőle, de az valójában ilyen 1,5 év volt, és ugye egyre ritkábban jelent meg, mert egyre több tartalom került bele, és elkezdett nagyon sok munka lenni a föltöltése. Ugye egyre több ember is dolgozott bele, de ezzel együtt ez kiderült, hogy azért ez nagyon sok időt emészt föl. A papírújságnál ez teljesen így volt, mivel mi szerkesztettük magát a lapot is, ez azt jelenti, hogy ott ültünk a gép előtt, és ugye én kezdtem el, mint grafikus az első lapot összerakni, meg de kiderült, hogy nem tudom összerakni semennyi idő alatt se, vagy nagyon hosszú idő alatt se. Úgyhogy ez nagyon gyorsan a Marshall, a Bear, meg a Sáj is így ki lett osztva, hogy hány oldalt kell mindenkinek megcsinálnia, és akkor így váltottuk egymást, hogy ki hány oldalt rak össze. Szóval már csak a szerkesztés is nagyon sok időt vett el, nem hogy a cikkek megírásának egy részét még mindig mit csináltuk. És ez, igen, a papírújságnál ez nagyjából egy ilyen teljes állássá vált. Ugye nekem szerencsém volt, mert én közben Kandorra jártam, és ugye ezt így a tanulás mellett csináltam. Ugye nem voltam túl jó tanuló, de mint Gur az jobban érdekelt. A többiek is, nem is tudom, hogy kinek, szerintem senkinek nem nagyon volt emellett munkája, vagy lehet, hogy talán a Masának volt valami bankban az elején munkája, ami mellett ezt csinálta, de szerintem ő is feladta egy idő után azt a dolgot. Ugye ebből azért a papírguruból egy idő után elkezdett pénz jönni, és akkor már minimális fizetést fel tudtunk venni, ami legalább a szülők meg a nem tudom kik felé így megnyugtató volt, hogy nem ingyen csinálunk valamit, hanem akkor van egy munkahelyünk, ami a saját, de a Guru Betéti Társaság, egyébként csináltunk egy BT-t erre. Úgyhogy igen, ez a főállásává vált mindenkinek egy idő után. A Guru az nem, ugyan egy üzleti vállalkozás volt, egy betéti társaság, de itt nem nagyon volt üzleti terv, meg az, hogy mennyit fogunk ebből keresni. Tehát ezt az egészet azért csináltuk, mert tök jó lenne ebből lenne annyi pénz, hogy meg tudjunk valahogy élni, de hogy egyszerűen ezt akartam mindannyian ezt akartuk csinálni. Tehát az volt a cél, hogy valami jó dolgot csináljunk, és nagyon nehéz volt az indulás, mert ugye egyrészt el kellett adni. Akkor a postával kötöttünk valami szerződést, de aztán kiderült, hogy a postánál az, hogy mire megkapjuk azt a pénzt, amit nekik kifizettek a hírlapárosoknál a Guruért, aznak nem tudom hány hónap az átfutási ideje, amivel nem számoltunk, mert hogy ki tudta ezt előre. Kisebb üzletekbe ment a Guru, ott terjesztették mindenféle helyeken, Novotrade, nem tudom, Cédrus Kft., hogy még a lemezújság is volt. Valahogy ami iszonyatos mák miatt túlélte talán amikor a postától bejött a pénz, éppen akkor esett volna össze az egész dolog, és akkor valahogy a bearék is ott járkáltak, hogy megkapjuk a pénzt a postától 2 hónap után, és megkaptuk. Ami még sokat segített, azok a hirdetések voltak, amit ugye nekünk fizettek ki, és ezért azt tudtuk, hogy minél több hirdetés kell az újságba, úgyhogy az 576 kilobájtban, akik hirdettek, meg a többi akkori labban, azokat mind megkerestük, meg akik még eszünkbe jutott, és a legjobb történet itt a Bécshez kapcsolódik, a Mária Hilfestrasszén lévő üzletekből a magyarok vásárolták az Amigáikat. Ugye Magyarországon nem volt egy épközláb forgalmazó, aki versenyképes áron adta volna, úgyhogy mindenki ment ki Bécsbe a Amigákért, és oda végig mentünk az üzleteken, és megpróbáltuk eladni a hirdetést, viszonylag olcsón. Az volt a lényeg, hogy csak legyen valami pénzünk, hogy túléljük az első időszakot, és kiderült, hogy mondták, hogy hát ők néhány boltban, hogy ők nagyon rosszakat hallottak a Gururól, és már figyelmeztették őket, hogy itt ne hirdessenek semmiket, mert ez egy átvágás. Ugye újság még nem volt, tehát hogy nem tudtuk felmutatni, csak mondtuk, hogy majd lesz, és akkor mutattunk mindenféle dolgokat, hogy meg milyen lesz, meg nem tudom mi.
és kiderült, hogy Balogh Zsolt a 575 kilobajt tulajdonosa, akinek az lapjába hirdettek ezek a boltok, az ugye ezek szerint nyomon követte, hogy mi készülődik a csokiban. Egyébként ahova ő is lejárt, mert klubtag volt, szóval lehetett vele találkozni, és hát ő mondjuk így nem szerette volna, hogyha a Guruban is ezek a cégek hirdetnek, de szerencsére a legtöbb cég ezt nem vette komolyan, amikor megmutogattuk a anyagainkat, stb., és akkor elkezdett hirdetni, és akkor ez is segített abban, hogy túlélje ezt az első időszakot a Guru. A Gurunak a tartalma az abszolút az alapján alakult, hogy mihez jutottunk hozzá. Tehát a Csokiban azért megfordult nagyon sok program, ez egy viszonylag központi hely volt, és akkor ezek a cserebelérő emberek, meg a tört játékok, meg nem tudom mi, azok oda mind befutottak, ugye be arra nagy gyűjtő, meg azért mi is minden, amit lehetett, fölvettünk mindenkitől, és akkor ezeknek a tanulmányozásából születtek a cikkek először. Viszont velünk volt Masel, aki abszolút, ugye később ilyen irányú karriert is futott be, mármint a Guru után, szóval, hogy nagyon jól így kapcsolatot is teremtett, meg nagyon jól beszélt angolul, úgyhogy kitaláltuk, hogy milyen jó lenne, ha nem a Csokiban beszerzett dolgok alapján lehetne a Guruban cikkeket írni, hanem fogtunk ilyen borítékokat, meg bélyegeket, és akkor a kiadókanak a Masel írt egy ilyen szívhez szóló levelet, azt hiszem küldtünk újságot is egyébként ki, ami magyarul volt szó, hogy kukat sértettek be, de látták, hogy színes, szépen megcsinált dologról van szó, tehát nem valami átvágás, és elkezdtek szivárogni mind a játékprogramok, mind a felhasználói programok egyébként a Guruban, úgyhogy a papírújságban a szerkesztőségbe kellett ilyen lécekből egy falat, vagy egy ilyen nagy polcrendszert átcsolni, és ezt mindig bővítettük, mert ott álltak így sok száz játék meg felhasználói programnak a dobozza egy idő után már. Úgyhogy abból, mikor így ez a szerkesztőség korszak lezárult, én is vittem haza egy párat, mert felhasználói programok, azok általában én teszteltem őket, és akkor azok valahol megvannak még otthon az ilyen eredeti dobozokban, meg nem tudom mi, amiket küldtek a cégek tesztelésre. A cikkeknek a színvonala, igen, ez egy érdekes téma. Én a saját élményemét tudom elmondani. Nekem szerencsém volt ezzel, mert a Csokiban megismerkedtem Bognár Ákossal, Mr. Chaos volt az álneve, aki most a játéknak a tulajdonosa, de nagyon sokáig újságíró volt, a PCX magazinnak a főszerkesztője volt, és az IDG-nél volt sokáig újságíró, és még azelőtt, ugye 90-es évek elején az egyik lapnak, számítástechnikai lapban dolgozott, mint újságíró. És ugye Csokiban olvasta a Lemezguruban, amiket írogattam, és mondta, hogy nincs a kedvem ebben a lapba írni. És akkor elkezdtem oda is cikkeket írni a Lemezguru mellett, viszont ott volt korrektúra. És akkor ahogy leadtam a cikket, volt, hogy vittem be, ott kinyomtatták, és meg is tudtam várni, és akkor valaki leült, és ilyen piros ceruzával, hogy áthúzta, meg nem tudom mi, és akkor fogták a fejüket, és rájöttem, hogy egyáltalán tudok fogalmazni. Úgyhogy én abból tanultam meg, hogy hogyan kéne ezeket a dolgokat megírni, hogy az IDG-nek leadott cikkeim korrektúrájából tanultam vissza azt, hogy hogyan kéne másképp fogalmazni, úgyhogy egy pár hónap után, aztán fél évig csináltam, vagy egy évig, azért fizettek is egyébként, tehát abból például volt pénzem a Guruval ellentétben, megtanultam, hogy végül is hogyan kéne azokat a mondatokat megszerkeszteni, és akkor én ebből tanultam meg. Szerintem mindenki magától valahogy eljutott valahova. Nem olvastam vissza mostanában az első Gurunak a szövegeit, de valószínűleg hagynak kívánni valamit maguk után. Igen, Guru az elkezdett működni, ami a papírújság, ami azt jelenti, hogy ha nem is nagy pénzt termelt, de már bár nem volt kérdés, hogy ez fönn tud-e maradni. Mi ezt akkor egyébként teljesen természetesnek vettük, hogy sikerült. Ugye ma ezt így ilyen üzleti szempontból ezt elemeznénk, mert ezt szerintem egy gazdasági csoda, hogy tehát ilyet nem lehet, hogy 3 szám alap után egy újság nyereséges, tehát fenntartsa magát. De valahogy sikerült, és nem volt komolyabb stratégiát, meg tényleg ez egy baráti kör volt, ez a 4 ember, akihez utána elkezdtek ugye hozzácsapódni még rendszeres cikkírók, meg akkor, akinek volt kedve, az még besegített szerkeszteni is, és akkor előbb-utóbb kiderült, hogy ja, már tudna a Guru annyi pénzt adni neki, hogy akkor ne a munkája mellett csinálja ezt, és akkor mondjuk fölmondott valaki, és akkor lett egy szerkesztő, aki már nem mit csináltuk az összes oldalt, Laza, például talán volt az egyik első ilyen szerkesztő, amikor a Amigán ott még szerkezgette az oldalakat, ha jól emlékszem,
Szóval nem volt se üzleti terv, semmi, hanem az, hogy minél jobb újságot csináljuk, és minél többet tudjunk eladni belőle. És ez így el is kezdett működni egyébként. Ugye amik voltak, hogy születtek ilyen stratégiai megállapodások, hogy az Atarisoknak nem volt saját újságja, és akkor volt egy nagy Atari forgalmazó, akivel beszélgettünk, és talán a Csokiban találkoztunk velük először, és akkor mondták, hogy kibérelnének egy pár oldalt a Guru belsejében, hogy legyen egy Atari melléklet a Guruban, és akkor jó legyen. És akkor azért is rákerült ott a Gurunak a fedlapjára, hogy Atari, és akkor lett ilyen, az Atari cikkek lettek benne. Egy később a Valhalla Páholy vásárolt meg a közepét az újságnak, hogy a készülő mágus szerepjátékról egy ilyen melléklet legyen. Mint kiderült, azért ez nem volt olyan nagyon jó ötlet így a legtöbb bug szempontjából, hogy a Valhallát közel engedtük az újsághoz, de például az is egy bevételi forrás volt. Szóval elkezdett működni az újság, és mint egy üzleti vállalkozás is elkezdett pénzt termelni. Egyébként arra fordítottuk, hogy minél jobb újságot tudjunk csinálni, tehát például vettünk egy Amiga 3000-es számítógépet, amivel mondjuk úgy nagyjából 10-szer gyorsabban lehetett szerkeszteni az újságot, mint az 500-asokon. Vettünk lézernyomtatót, hogy akkor ki tudjuk nyomtatni az oldalakat még a elkészültük előtt. Szóval elkezdett lett egy titkárnő, a Kriszta, hogy ilyen irodai mindenes, vagy szerkesztőségi mindenesként segített nekünk, ugye később ő a Bár felesége lett. Elkezdett működni az egész, mint egy újság, de azért nem nagyon professzionális újság. Brutálisan jó visszajelzések jöttek a papírújságra. Ugye az is cél volt, hogy ez az újság tartalomban is, meg kinézetben is jobb legyen, mint az akkori újságok, amit lehetett kapni, tehát például az 576 kilobájt, ami, ha jól emlékszem, akkor teljesen fekete-fehér volt még. A Guru meg úgy volt, hogy volt egy csomó, a felének kevesebb színes oldal benne, és a többsége fekete-fehér oldal volt, de az is jó minőségű papíron volt, a színes oldalak rendes 4 színnyomással készültek. Például a képek, amik bekerültek az újságba, azok nagyon jó minőségűek voltak, mert és ezt kapcsolódik egy vicces történet. Ugye, ahogy említettem, a konkurens 576 kilobájtnál kijött egy fotós, és akkor fotózgatta a képernyőket. Ugye 2 gond volt. Egyrészt, hogyha nem volt elég fényerő, akkor hosszú volt az expozíciód, és elmosodtak a karakterek. Másrészt meg egy kicsit ilyen hordós volt, meg vagy nem tudta tökéletesen, ugye nem volt digitális képfeldolgozás, tehát amit úgy le tudott kattintani a kicsit görbe hordószéli monitorokon, olyan lett a kép az újságban. Na, a Gurunál mi ennél modernebbek voltunk, mint mindenben, úgyhogy mi az Amiga játékoknak a képernyőit Action Replay Cartridge-nak a screenshot funkciójával loptuk le, ami egy tökéletes digitális adatfájt mentett el, amit a szerkesztőprogram betöltve egy tökéletesen jó minőségű, szögletes, sarkos, nagyon szép színes digitális képünk lett, tehát analóg az nem volt a mi workflow-ban. Ja, ennek egyetlen egy problémája volt, hogy az Action Replay Cartridge ugye a videomemóriát mentette le, de abban nem voltak benne a sprite-ok. Tehát ha megnézed a Gurunak a képernyőfotóit, akkor egy csomó esetben éppen csak a főszereplők hiányoznak róla, mert a Action Replay Card is azt nem mentette le. Viszont nagyon jó minőségű volt. És visszajelzések a Gurura, amikor megjelent, egy csomóan mondták, hogy ezt nem is hiszik el, hogy egy ilyen színes, ilyen jó minőségű újságot el tudtunk készíteni, ami egyébként tényleg verte akkor kapható újságokat, de mondjuk ez cél volt, és rengeteget dolgoztunk érte, hogy ez így is legyen. Egy nagyon szép fejlődés volt akkor. Tehát ugye az, hogy talán az első számot, ugye az ősvezértéren lakott a Sáj, a Masell is, és talán akkor a Sájnak volt egyedül saját lakása, mert ő ugye idősebb is volt nálunk, és akkor talán az ő lakásába szerkesztettük össze az első számot, vagy valahogy így ment. Aztán lett egy szerkesztőség, ami, ha jól emlékszem, biztos nem esküszöm meg, hogy az volt a legelső, de aztán Cservenka téren valahol Kőbányán, úgy, hogy ez egy ilyen nagyjából 20 négyzetméteres valami volt, ami az utcára nyílt, és azt tudom, hogy ilyen csirkék jöttek be néha a szerkesztőségbe, ahol egy ilyen rozoga 50 éves ilyen kopott fa asztalon állt a számítógép, amit szerkesztük, és azt béreltük. És tényleg néha időnként valami szomszéd Ólból, vagy nem tudom, egy csirke rohant be a szerkesztőségbe. Úgyhogy, na ehhez képest, ahogy így növekedett az újság, és egyre többet adtunk el, ugye egyre jobb helyekre tudtunk költözni, és a végén például az egyik utolsó szerkesztőség a Guru felvásárlása előtt, az nem is tudom hány került be, egy családi ház volt, aminek a felső szintje irodának lett kialakítva,
és akkor az iroda, az annak a szintnek az egyik felén a Szikszai Gábornak, meg a Szikszai Boros festőpárosnak a műhelye volt, és akkor egy ilyen nagy kétszárnyas ajtóval leválasztva mellette, ott volt a guru szerkesztőség, ami egy nagy tágas, szép, világos szerkesztőség volt, és például ott állandóan így kerültünk jó barátságba, például én is a Gáborra, hogy amikor festegette a képét, és akkor festővászon volt, és akkor rajzoltak, több kép ment párhuzamosan, akkor mindig áthívott minket, néhányunkat, hogy nézzük már meg az új képét, mert valami könyvborítót festettek, valami skifi illusztrációt, olyan, hogy na akkor itt tartok, hogy néz ki, meg mondjuk valamit, és akkor mondjuk valamit, és akkor szóval így ilyen tök jó volt a viszony. Ugye ez már a Valhalla úgy kapcsolódik, hogy a Valhalla Páholynak dolgoztak, és valahogy az irodát is úgy találtuk meg, hogy talán a valhallások ajánlották, vagy ilyesmi, de hogy attól azért, hogy egy lakásból, meg egy ilyen nagyon pici helyiségből egy külterületen egész szépen eljutottunk oda, hogy volt fizetésünk, volt egy szép irodánk, volt egy működő dolog. Ugye eljutott ez a dolog oda, hogy már vállalkozásként is elkezdett jól működni, és akkor utána történt az, hogy ugye felvásárolták ezt a gurút, és akkor én onnantól kezdve azért nagyjából ki is szálltam ebből a dologból. Az újsághoz kapcsolódó fontos dolog volt a gurutábor. Ugye azt meg nem mondom, az már a papírújsághoz kapcsolódik, kicsit ezek meg összemosódnak, de ugye kitaláltuk azt, hogy ugye legyen már egy ilyen nyári tábor, ami a guru köré szerveződik, és akkor levisszük a gépeket, és mindenki jól fog érezni magát, ott lesz a szerkesztőség, meg aki akar jönni, és valahogy ez a Parádfürdőn volt egy ilyen nyári tábor, volt egy vagy néhány kőépület, meg egy halom ilyen katonai sátor, amit ki lehetett bérelni, és azt béreltük ki, ezt meghirdettük az újságban, de én csináltam a hirdetést hozzá, egy Vista Pro nevű tájgenerátor programmal rendereltem az ilyen egész oldalas hirdetést a ilyen hegyekről, meg nem tudom mikről, ugye semmi köze nem volt Parádhoz, de hogy, és itt kiéltem magamat azt mondjuk, hogy megterveztem, hogy fog kinézni a tábor 3D-ben, és azok nagyon jó táborok voltak, és ez sokáig ment, még akkor sem már rég nem voltam, meg nagyjából többiek se, bearron kívül az újság közében, de ez a guru tábor az nagyon sokáig ment. Tök jó hangulatú, tényleg ilyen igazi, nem tudom, geek találkozó volt, ahol a sátrakban is ilyen hosszabbítókkal ment az áram, és akkor így világítottak a monitorok éjszak, és ugye átszűrődött a sátrak vásznán a monitorok fénye, akkor kinéztél a kőházba, és akkor egy nagy sötét volt, és ilyen színes, ilyen nem tudom, sátor fedlapok így villogtak így itt-ott a völgyben. Úgyhogy, ja, ott meghívtunk ilyen vendégeket, akkor volt egy humorista lejött, és akkor tartott igen, az akkor volt, amikor kicsit több pénze volt a gurunak, és akkor ilyenekbe fektettük be, hogy így jól érezzük magunkat. A gurutáborok nem voltak annyira belterjesek, mert meg volt hirdetve az újságban, és bármilyen újságolvasóhoz tudott jelentkezni, és ugye elég sok hely volt, tehát ilyen jó sok száz fő fért ott el. Nem tudom, hogy hány fő volt ott, amikor én is ott voltam, de szóval nem ilyen 50 meg 100, hanem plusz, tehát hogy fölötti létszám, és szerintem arra ez nagyon jó volt, hogy nem csak az a szűk kör, aki a csokiba járt, meg ismertük egymást, meg cikkírók, hanem tényleg újságolvasók, és akkor így közel tudtak kerülni az újsághoz, és tökéletesen működött is. Később így is lettek például újságírók, akik a guruba elkezdtek írni, hogy a gurutáborban megismerkedtek ilyen dolgokkal, vagy a szerkesztőséggel. De én is, hogy levittük a szerkesztőségi 3000-est, akkor tartottam ilyen ray tracing tanfolyamot, tehát hogy lehet a 3D-s programok, és akkor ott ültek kupaszokba az emberek, és akkor, amit mit tudom, hónapokkal ötöt kiszenvedtem, hogy lehet, akkor ott arról voltak ilyen diskurzusok, meg minden, ugye, amit utána leírtam az újságba, tehát hogy egy ilyen élő kapcsolat volt az olvasókkal. Meg ugye a Bearék szerveztek programokat is, ugye mentünk a strandra például közösen, az egész tábor, volt számháború, mit tudom én, egyik guruban én arra emlékszem, hogy volt ilyen tréfás dolgok, hogy mindenkit így megtréfáltak, és engem egyszer leöntöttek, nem tudom, 50 liter vízzel valami csapdát állítottak, és akkor az például le is lett fotózni, és akkor bekerült az újságba. Úgyhogy, ja, ezek nagyon jó hangulatú dolgok voltak. Az egy nevezetes történet, szerintem a szerkesztőségből, én megkérdezel bárkit, akkor a Krisztának a zöld haját mindenki el fogja mondani, mert neki szökére volt festve a haja, és akkor
bement ebbe a parádfürdői vízbe, amíg valami kénes, és akkor ilyen pillanatok alatt ilyen méregzöld lett a haja, és akkor ez egy nagyon vicces dolog volt, ez is ott téma volt végig. Ja, ezek abszolút jó hangulatú dolgok voltak, és ez később is megtartotta ezt a jó hangulatát szerintem. Hivatalosan úgy nézett ki, hogy amikor megérkeztél, nem is tudom, talán este 6-kor kezdődött, vagy valami ilyesmi, ugye akkor se nem voltak ilyen foglalt helyek, talán még az asztalokat is mi tologattuk szét, ugye úgy nézett, hogy középen volt talán 2 asztalsor, és a többi asztalt kitoltuk a legszélére, és akkor ott voltak a székek, és akkor oda lehetett lerakni monitort. Ám de ilyen szokásjog alapján kialakultak a helyek. Például a bejárat melletti legjobb hely, ott volt egy ilyen tükörfal, amiket a mai napig megvan, és volt azt hiszem 1 vagy 2 darab színes tévé, az bérelten a Komigáé volt. Tehát, hogyha aki mit tudom én, tehát mindenki tudta, hogy ez a Komigáé, és hogyha még a késett is, meg minden, az ott volt üresen, mert akkor bejött, lerakta a Amigáját, és akkor övé volt a színes tévé. A mi helyünk a Bearéktól, szóval voltak ilyen társaságok, akik ugye összeálltak, és akkor ezek olyan, mint az asztaltársaságok, ugye, hogy ők gyűltek egy kupacba. És ebből aztán ugye barátságok is kialakultak, de az elején, vagy akár sokáig is, ugye ez csak az volt, hogy a csokiban minden pénteken ott találkozunk, és akkor ugye, mi oda megyünk abba a sorokba, ott ülünk le, és akkor így elkezdtük így jobban megismerni egymást. És akkor ugye főleg ezek a baráti társaságok voltak azok, akikben az időt ott töltötte az ember, de aztán persze járt körbe, beszélgetett itt-ott más emberekkel, hogy bekerült más társaságokba is. Ugye úgy lehetett programokat szerezni, hogy minél több emberrel jóban voltál. Tehát például a Bearral érdemes volt nagyon jóban lenni, ugye nekem szerencsém volt, meg kialakult ez a gurus dolog még az elején, hogy nekem nagyjából minden program meg volt az elején, de már ahogy beérkezett rögtön, de például az egy ilyen mérő volt, tehát egy ilyen, szóval ilyen metahierarchia volt, hogy kihez mennyi idő alatt jut el egy program, tehát hogyha beérkezett pénteken a szoftver, akkor akinek aznap pénteken megvolt, az nagyon király volt, de mondtak, hogy, és akkor mondta aki oda, hogy ez csak egy hét múlva terjesztetted, és akkor meg kellett ígérni, csak egy hét múlva, de a legjobb barátnak persze odaadtad már aznap is, csak az titok volt, és akkor ugye volt ilyen, hogy mit tudom, jött egy új komoly szoftver, mindenki vett, vagy egy játék, és akkor azt nem lehetett ám odaadni, hanem az volt, hogy várni kellett, vagy 1 vagy 2 hetet voltak ilyenek, és akkor ja, szóval, hogy ez így megvolt ott is. Ugye volt, aki pénzért árultott programot, ugye most inkább nem nevezem meg, de ugye a programküldő szolgálatok akkor már így erősen működtek, és hogy aki működtette ezeket, az ott a klubban is árulgatta ezeket a programokat közvetlenül. Például a Gurunál ez fölmerült bennünk, hogy ez bevételi forrás lehetne, ahogy mondtam, már a lemezújságnál is, meg a papírújságnál később még inkább, hogy mert azért is, mert a konkurens újságban az tele volt ilyen programküldő szolgált hirdetések, hogy az 576 kilobájt. És ugye mi gondolkodtunk, hogy csináljunk-e ilyet, mert hogy minden megvolt, szóval megvoltak az új szoftverek, nekünk ott volt a lemezújság, később az újság, ebből egy csomó pénzt lehetett volna keresni, és ez egy közös szerkesztőségi döntés volt, hogy a Guru az nem csinál ilyet, tehát hogy mi nem fogunk pénzért programokat árulni, mert egyrészt illegális, meg másrészt amúgy se, mert nem tűnt ez, nem tudom, erkölcsileg helyén valónak. Aztán volt talán 1 vagy 2 szám, amikor becsempésződött ilyen hirdetés az újságba, valahogy így de azt rögtön ki is gyomláltuk meg minden, úgyhogy a Guruban nem is nagyon voltak ilyen hirdetések se, ha jól emlékszem. Egy olyan korszakról beszélünk, ami nekem ez a 88-89-től, amikor ugye az Amigát megvettem, a 90-es évek közepéig, második feléig tartott, amikor én aktívan az Amigás ugye ilyen szénában benne voltam, hogy a szoftver terjesztés, szoftverekhez való hozzájutás, és hogy meg lehet ezeket boltban venni, és hogyha nem boltban veszed, hanem mástól, ezt mennyire szankcionálják. A legelején, ez 88-89-ben egyáltalán nem volt veszély, sőt föl sem merült bárkiben is, hogy itt ezzel bármi gond lenne. Annál is inkább, mert nem nagyon lehetett szoftvereket kapni. Szóval akkor a Magyarországon az ilyen Commodore 64-es világ volt az, amiben leginkább ez mondjuk így meg volt már alapozva a Novotrade-del, ahol lehetett gépeket venni, és szoftvereket, ugye részben ők is fejlesztettek játékokat. Szóval ott azért lehetett már tudni, hogy itt pénzért is lehet szoftvert venni, mármint a boltban, de hát ez nem volt jellemző. Ahogy mentünk előre időben,
ugye 90-es évek közepe, akár második fele, ott azért ez egyre komolyabban lett véve, mert hogy üzleti érdekeltségek kezdtek el ehhez kapcsolódni. Ö, Én ebből kimaradtam, mert játékokkal viszonylag keveset játszottam, felhasználói szoftvereket, meg számítógépes grafikával foglalkoztam, de azokat a guru miatt ugye én megkaptam teljesen legálisan, és én azokat nézegettem, teszteltem, később vettünk is ilyen szoftvert, létrehoztam egy guruval párhuzamosan egy animációs stúdiót, talán 91-ben, amit a guru mellett csináltam, és akkor én egyébként a tevékenységemet így a 94-ig vettem így komolyabban részt a guruban, így folyamatosan áthelyeztem oda, hogy a számítógépes grafikába, és nem cikkeket írtam róla, meg újságot szerkesztettem, hanem csináltam ezt egy saját helyen, és amikor volt egy ilyen törés a guruban, ez a guru eladása, akkor én gyakorlatilag teljesen ki is szálltam, amikor tulajdonost váltott a guru. Tehát a Csoki azért ez egy szuper elitista hely volt, mert egyrészt bekerülni se lehetett. Tehát 2 ajánló nélkül egyszerűen nem tudtál bekerülni a klubba. Ugye ez a péntek, az a zárt körű klub. Aztán volt egy szombati klub, az amikor volt egy belépődíj, és akkor ugyanúgy be lehetett menni, de oda egyébként a pénteki elitista közönségnek csak a nagyon kis része járt le. Az egy ilyen pénzért be lehet menni, és lehet csereberélni, de nagyon elitista volt, és őszintén igen, szóval ugye voltak ezek a fogalmak, a lémer, és akkor azokat hívták lémernek, akik mondjuk így ebbe a közösségben nem tartoztak, és akkor így próbáltak valahogy becsapódni ebbe, próbáltak hozzájutni a szoftverekhez, meg barátságokat kötni valahogy valamilyen formában, és a Csokin belül is azért volt egy hierarchia. Őszintén ez nekem soha nem tetszett, és például az egyik oka volt ennek, ugye ezek a legmenőbbek a demo szín, vagy a demo csapatok, akik alakítottak egy demo csapatokat, meg is játékfejlesztés lett, de a legnagyobb mondjam, mellény ezek a demo csapatoknak volt, és akkor a Swepper jött, és akkor szerzett valamilyen új szoftvert, és akkor éppen nem tudom, most jött meg a Levelot bontotta ki, a nem tudom, svéd címzést, meg a nem tudom mit, borítékot, a svédektől jött, nem tudom, és hogy ilyen szuper elitista volt, és nekem ez nem nagyon tetszett ez az egész személy szerint, és kicsit ki is lógtam, és ez volt az egyik oka, hogy például a Lamer Crew nevű demo csapatot megcsináltuk 3-an, mert volt 3 ember, aki hasonlóan gondolkodott erről az egészről. Ugye ez kicsit azzal is összekapcsolódott, hogy ez az elitista dolog, ez nekem annyira nem tetszett. Másrésztől meg ugye pont a demo csapatokon keresztül ez a kódolás, a demo kódolás is egy ilyen dolog volt, amivel én is foglalkoztam, és értettem, és csináltam is mindenféle csavar scrollt, meg ilyen nem tudom, mindenféle nagyon menő dolgokat, de hamar rájöttem arra, hogy én mérnöknek tanultam eközben, hogy ez nem nagyon vezet sehova, mert az, hogy reszelgetjük a biteket, és óriási ciklusokra optimalizálunk valamit, hogy még kifacsarjunk valamit a gépből, ez így mondjuk egy rendszer szemlélettel maga a rémálom. Úgyhogy engem mindig jobban vonzott, és a guru lemezőséget is azért írtam C-be, meg a rendszert használva, hogy valahogy ilyen rendszerekben gondolkodni, és akkor bennem ez így össze is kapcsolódott az, hogy van ez az elitista bitreszelő dolog, ami kiközösít egy csomó embert, aki demókat ír, ami nem tudom, így szóval nem nagyon láttam az értelmét, akkor lett a Lamer Crew, ami demókat írtunk Assembly-ben, de pont ezt az elitista dolgot a szövegekben, és a demo pedig kifigurázta ezeket a bitreszeléseket, hogy még 1000 csillagot tudok megjeleníteni, meg még nem tudom, 3 színuszkrót, és ezeket parodizáltuk például ezekkel a demókkal. Voltak ebben a szubkultúrában, tehát tényleg ott a hierarchiában följebb lévő emberek, én azért nem tudok erről nagyon sokat mesélni, mert nekem ez nem volt szimpatikus. Igen, azt hiszem, én is följebb voltam a guru miatt, tehát hogy viszonylag a tetején voltam ennek, de azért én így osztogattam a programokat, meg nem tudom, mert eleve nem volt szimpatikus az egész. Úgyhogy én azért ebbe annyira nem is vettem részt, de például, amire emlékszem, az csak azért, mert egy fizikai összeütközésem volt. Ugye a Balogh Zsolt, az 576 kilobájt, és az újsági, a cikkírói kör, az övék, az is járt le az újságba, és ott mindig volt egy ilyen feszültség így legalábbis ahogy én érzékeltem, ott azok az emberek, és még a guru köré csoportosuló emberek között, ugye pont az ilyen hirdetések, meg szóval nem voltunk azért annyira jóba, és volt ott egy Aster nevű srác, aki a 576 kilobájtba írt, meg ott a szerkesztő is volt, meg később ott nem emlékszem, egy nagy darab srác volt, és arra emlékszem, hogy
egyszer majdnem fölpofoztuk egymást valami ilyen egymásnak feszülés során ott a csokiban. Fogalmam sincs már, hogy mi volt az oka, de pont az ilyen, adjuk a szoftvereket, ne adjuk, nekem megvan, és nekünk minden megvan az 576 kilobájtnál, és nem tudom, valami ilyenek is voltak benne, de ja, volt hierarchia, és igen. 3 dolgot tudok mondani azzal kapcsolatban, hogy a szoftverek hogy kerültek Magyarországra. A ZX Spectrum klub, a szellőzőművek, ott az konkrétan úgy történt, hogy valaki beült a kocsiába, kiment Jugoszláviába határ mellé, és ott megvett pénzért egy kazettányi ZX Spectrumot, amit valami ottani kalózember állított össze, és egyébként legtöbbször így bele is volt hackelve egy ilyen felirat, hogy imported by, nem tudom, Gyukic, vagy mit tudom én, ilyen hülye feliratok, és ez így is terjedt el Magyarországon egy csomószor. Ugye a Jugoszlávia sokkal szabadabb volt olyan szempontból, hogy azért a szocialista országok közül az volt a legnyitottabb nyugat felé, és akkor ők valahogy jobban tudták ezeket a szoftvereket Angliába akárhonnan beszerezni, és akkor hozzánk ide, legalábbis a szellőzőművekbe úgy jutott, hogy valaki beült, és nem tudom, 1000 forint per kazettáért megvette, és azt 1000 forintot meg szétdobtuk a klubtagok között. A Amigánál a szoftver cserebere az szerintem ahogy én láttam, az leginkább a demo csapatok kezében volt. Ugye ott volt is egy ilyen pozíció, a swapper, akinek az volt a feladata, hogy szoftvereket cserébeljen, ez demókat jelentett, de nem csak demókat, hanem játékokat is. És akkor az egész demo színának tulajdonképpen a legeleje, még a C60-es időkből is az volt, hogy és az Amigán meg abszolút így volt, hogy volt egy játékprogram, ami kalóz körökben elkezdett terjedni, és hogy versenyeztek a csapatok, hogy ki az első, aki valami intrót tud elé rakni, ami vagy a boot szektoron volt, vagy valahogy összebarkácsoltak, ráraktak a lemezre, hogy az automata az indulja, és onnan indult be. Az ügyesebbek még ugye a örök életet is belerakták, hogy akkor örökéletesíteni a játékot, és ki lehet választani az intro végén. De hogy akkor az volt a lényeg, hogy ki tudja megtegelni azt a játék release-t, hogy melyik csapat kezéből terjedt el ez a játék a kalózvilágban, és ebben a magyar csapatok is nyakik benne voltak. Ugye mi azért nem voltunk elsők ebben, hogy rárakjuk, de mivel a swapperek dolgoztak a különböző nyugat-európai, ezek postán mentek, tehát ilyen 3,5 floppy lemezek, alufóliába csomagolva, ugye, hogy ne sérüljenek meg, mert elektromos hatásra, ezek mentek ide-oda Nyugat-Európa és Budapest, meg Magyarország között, és akkor a csokiba például lekerült egy ilyen pak, és akkor az ment így szét a játékokból. A legeleje ennek nekem, ahogy mondtam, 1985, amikor a saját spektrumon meglett, 84, amikor a fizika teremben a Martosvár Gimnázium HT 1084 és ABC 80 számítógépeivel találkoztam, egy szuper high-tech dolog volt. Tehát ugye tehát azt a korszakot tényleg ma már, aki most, vagy akár még egy, vagy akár 2 generáció is korábban nő föl, tehát nagyon nehéz elképzelni, hogy a szocializmusban az összes épület ilyen le volt pusztul, vagy legtöbb épület ilyen szürkék voltak, de a parlament is ilyen borzalmasan nézett ki, hogy ez a hiánygazdálkodás volt, minden döcögött, itt az autók, ezek a keleti autók, ezek büdösek, füstösek voltak, ilyen gépolajszogat árasztott a zsigulinkon, beleült az ember, és ehhez képest egy számítógép, ami jött Nyugat-Európából, az valami elképesztően kifinomult dolognak tűnt. És hogy ez is volt az egyik varázsa legalábbis nekem, hogy ezeket az ilyen szovjet mechanikus, nem tudom, meg múzeumban, és akkor ott a T-34-es tanknak az ilyen dízelolaj szaga, meg a nem tudom, és ehhez képest volt egy ZX Spectrum, ami egy ilyen hihetetlen kicsi, elegáns, fantasztikus volt, amit még a régi tévére is rá lehetett kötni, és akkor ott lehetett programozni, és Z80, és akkor szóval ez elképesztően más dolog volt, legalábbis nekem, én ezt így éltem meg, és ugye ezért sokan nem is, tehát például szülők ezt nem is nagyon értették. Például nekem, azt nyilván sok emberek hasonló élménye van, tehát hogy meg volt szabva gyerekként, hogy mennyi időre köthetem rá a tévére a számítógépet, hogy ne tegyem tönkre. Mert egyszerűen szülők nem értették, hogy ez micsoda, a színes tévét, ami később lett a család, arra nem lehetett, mert annak biztos, hogy rosszat tesz a számítógép. Meg például nekem személy szerint már a Kandóra jártam, amikor műszaki informatikus lett, ugye ez az első diplomám, és
Még akkor is édesapám bejött a szobába, és azt mondta, hogy ne számítógépezz, hanem tanulj. És szóval ott volt egy ilyen szakadék azok között, akik ebben nagyon belásták magukat, és hogy ez a fiatalok voltak, meg azért voltak néhány idősebb ember is, de főleg a fiatalok, meg az a generáció, akinek ez semmi köze nem volt, és tényleg a szocializmusban nőtt, és ott felnőtt volt, egy óriási szakadék volt köztük, hogy nem értették ezt az egészet, és nem is tudták hová tenni sokáig. Mi meg már nyakig ugye demókat kódoltunk, meg nem tudom, de nem értették. És ezért is például a Guru újság is ezt maximálisan kihasználta, hogy egy amigás lapszerkesztő programmal, gyakorlatilag egy házi számítógépen egy teljesen professzionális minőségű dolgot elő tudtunk állítani, ezt most ilyen üzleti előnyként jellemeznénk, hogy ezt lehetne így mondani, de hogy ez azért volt, mert nyakig benne voltunk, és akkor természetes volt, hogy oké, PostScript, akkor elkezdjük széthekkelni a PostScriptet, hogy az ő levilágítójukon menjen, és a levilágítósok is azok a fiatalok voltak, akik meg ezzel a nyomdai részébe gyakorlatilag végül is egy idő után megölték a nagy nyomdákat, mert hogy ott meg a fényszedőgép, meg a nem tudom, 50 éves technológia, még volt olyan, hogy a betűket kézzel rakták össze ólomból, és akkor hát ezeket kiütöttük egy idő után, ami hát igen, így működik. Az, hogy hogyan lehetett megszerezni a tudást egy gép használatával vagy programozásával kapcsolatban, hát az rettenetes. Szóval, ha arra gondolnánk, hogy ezt iskolában meg lehetett tanulni, nem lehetett. Hát nem akarom egyik iskola rossz hírét sem kelteni, mert akkor mondok egy nem annyira és egy jó példát is. Ugye én a Kandóra jártam, és ott tanultunk programozni, és meg C nyelvet is tanultuk. Mire eljutottam a Kandón oda, hogy nekem oda be kéne járnom, és ezt meg kéne tanulni, én annyi, hogy a fél év elején bevittem a Guru lemezújságnak a C-ben írt programját a tanárnak megmutattam. Egyrészt ilyen leporelóra ki volt nyomtatva, egy ilyen köteg volt, másrészt becipeltem a hátizsákba egy Amiga 500-ast, és ott valami tévére rákötök, és megmutattam működés közben, hogy a fickó így nézte, a tanár, egy ilyen középkorú ember volt, aki nyilván valamennyit azért értett már ez a program, azt mondta, jó, ötös Gábor, nem kell bejárnia. Szóval, hogy az egy olyan ugrás volt ott, ahhoz képest, amit ő ott oktatott meg minden, hogy, és ezt az ember csak magától tudta összeszedni, igazából nem nagyon volt kitől tanulni, tehát ez mondjuk egy nem annyira jó példa. A jó példa számítógépes grafikai programozással kapcsolatban azért voltak Magyarországon kiemelkedő emberek, például Szirmai Kalos László professzor a Műegyetemen, ugye ő mai napig ott a számítógépes grafikai csoport vezetője, nemzetközi hírű szakember egyébként, kutatásokat csinálnak ezzel kapcsolatban, rengeteg ilyen projektben részt vesznek. Neki például az egyik ilyen 10 oldalas ilyen kis jegyzete, amit a Műegyetem valami alternatív kurzusnak az anyaga volt, az valahogy eljutott hozzám, és abból például egész sokat kezdtem el tanulni, mert ott már volt egy ilyen oktatás, én oda nem tudtam járni, mert nem jártam oda, de ebből például sokat tanultam. Ahonnan meg lehetett szerezni a tudást, az kettő volt, a könyvtárakba el kellett menni, és reménykedni kellett, hogy ott talál az ember olyan könyvet, ami Nyugat-Európába jött, és tud belőle tanulni. Emlékszem, a OMIK, ha jól emlékszem, az Országos Műszaki Információs Központ és Könyvtár, talán valami ilyesmi. Ők például az Amiga Word újságra előfizettek, ami azt hiszem 1 vagy 2 hónap késéssel, de megérkezett, és oda jártunk, és ott laponként 5 forintért lehetett fénymásolni. Ez egyik srác a csokis baráti körben, ez rendszeresen ez volt a feladata, hogy elmegy az Omikba, és akkor ő tudta, hogy minket mi érdekel, és akkor kifénymásolt, és hozta le a 10 oldalnyi fénymásolatot a legújabb Amiga magazinba, és így lehetett információhoz jutni. Például nekem egy minőségi ugrás volt, amikor volt egy német könyv sorozat, amit persze nem tudtunk megvenni, egyrészt annyiba került, másrészt meg nem volt rá mód, hogy kiutazzunk Németországba, vagy hogy bármilyen módon importáljuk. Így valahogyan, valamilyen formában valakinek meglett az Amiga intern könyvsorozat, ez ilyen több kötetnyi német szakirodalom az Amiga programozásáról, operációs rendszeren keresztül történő programozásáról, és én például abból a Guru lemezújságnak
hogy milyen rendszerhívások vannak, az ablakkezelés, nem tudom, tehát egy operációs rendszeren keresztül hogy lehet programot csinálni, ezt például abból tanultam meg, úgyhogy nem tudtam németül, hanem egy német szótárban, és az ilyen hihetetlen lassú folyamat volt, de ha valaki akart valamit, és nagyon akarta, akkor így meg lehetett tanulni. De angolal ugyanígy volt, hogy iskolában oroszul tanultunk, úgyhogy senki nem beszélt rendesen angolul, ezért minden szót fonetikusan mondtunk egy ideig, ameddig el nem kezdtünk rendesen jó pár évek is angolul tanulni, mert hogy talán a loader az nem loader, hanem loader, mert hogy az van leírva, és a bear az azért bear, ugye, mert hogy kitalálta, hogy a medve milyen jó, meg bear, de hogy senki nem tudta, hogy ezt nem így kéne kimondani, hogy bear az bear lett. A Masella az Maisel, az valamilyen elnöknek azért választott ezt a becenevet, ugye, mert hogy valamilyen ugandai, vagy nem tudom, afrikai elnöknek valamilyen Maisel volt a neve, de hát így lett Masel, mert hogy ezt úgy írják, és akkor Masel lett. Mellesleg, ha itt tartunk, az én nevem, ugye Gaborca néven futottam a szénában, vagy így a Amigas körökben, de hogy, és a mai napig megvan ez a becenevem, de hogy a Lémer Crew-ban én voltam az Acrobag, ami egy álnév volt, hogy ne tudják, hogy a Lémer Crew tagokat senki nem tudta, hogy kicsodák, de én lebuktam nagyon csúnyán, mert akkor volt ez a AD&D láz, és akkor játszottunk szerepjátékot, karakterlapok, a tetejére föl volt írva nekem, hogy Gaborca, az egyik ilyen játékon, és velem szembe a Masel ült, az gurus szerkesztőtársam, talán ő volt a mesélő, és ránézett a karakterlapra, és azt mondta, hogy Acrobag, mert hogy a Gaborca visszafelé Acrobag, és azért is választottam azt a nevet, és lebuktam. És onnantól kiderült, hogy ilyen Lémer Crew egyik alapító tagja vagyok, hogy az első demókat 3 jegyeztük, és Acrobag volt a grafikus, mit nem a Lémer Crew-ban, és onnantól kezdve az egyik tag legalább kiderült, hogy ki a Lémer Crew-ban. A házi számítógépek ugye 80-as évek közepe felé jelentek meg magyarázték 83, 81, 80, tehát ugye Spektrum is, meg minden, ugye egy pár évvel korábban jelentek meg, C64. Ezek voltak az első olyan igazán elérhető árugépek. Ezek kezdtek beszivárogni ezt a sulikba, meg az iskolakomputerek, és szerintem ez az első generáció, a 10 évesek, akik szembesültek azzal, hogy létezik ilyen. És szerintem egy 10 éves gyerek, én is 14 évesen találkoztam el, az tökéletesen alkalmas arra, már mint hogy így szellemileg, meg képességét tekintve, hogy mikor elkezdjen programozni, grafikákat csinálni, és egy csomó embert beszippantott ez a dolog. Ugye én is elkezdtem játékprogramot írni, például, hogy tengeralattjáros játékot, ZX Spectrum, soha nem fejeztem be, de már megvolt a főképernyő, ahol a periszkóp volt, meg nem tudom, elkezdtem kódolgatni hozzá dolgokat, tehát, hogy ez egy olyan szórakozás volt, ami ugye teljesen átrakta az embert egy másik világba, és akkor erre fogékony, hogy én is ilyen szuper introvertált vagyok, tehát nekem is az egy nagyon, hogy mondjam, jó dolog volt, hogy teljesen másik világba át tudtam lépni, és akkor ott ezt elkezdtem kidolgozni, ezt a másik világot, és ugye elfáradtam, akkor lehetett játszani is, aztán vissza programozni, szóval, hogy így szerintem egy csomó ember így volt ezzel, hogy egyszerűen beszippantott ez a mikroszámítógépes, vagy házi számítógépes világ. És akkor onnan, így is egyiket a csokiból nagyon sok ember és dolog indult ki. Például az asztaltársaság, vagy az a társaság, amiben én is voltam, ugye a guru mellett, ott például most hirtelen akartam mondani, de a Pogácsa úr, akinek a rendes nevét most sajnos hirtelen nem jut eszembe, de ő milyen a NIIF-nek a vezérigazgatója most, ami a magyar internetfejlesztésért felelős ugye, szervezet, meg a BIX is hozzájuk tartozik, meg minden. Ő akkor még bőven a műegyetemre járt például, és a IIT-n, az informatikai és nem tudom milyen kar, vagy rész, és például ott volt egy ilyen mosógép az asztal alatt, az valami, nem is tudom, valami nyugati ilyen mikroszámítógép volt, és ő csinált nekem először e-mail címet 90-es évek legelején, a GCA kukac
eniac.iit.bme.hu volt, és ez nagyon-nagyon sokáig meg is volt ez az e-mail címem, hogy az egész internet, meg minden ilyenek, az csak jó pár évvel később került be a köztudatba, hogy egyáltalán létezik, és akkor ilyen modemmel keresztül lehetett betárcsázni az ENIAC-ra, ilyen besípolta magát, és akkor Amigán egy ilyen terminál emulátorral szövegesen ott a e-mail kliensbe lehetett nézni, hogy volt-e valami e-mailem, egymással levelezgettünk, mert nem volt kivel, de hogy egyébként meg volt e-mail címem, meg ilyesmi. Nagyon fontosak voltak a klubok szerintem. Ugye a Csokiről sokat beszéltünk, de voltak más klubok is, például a BKV klub az Őrsvezér téren, az is egy ilyen amigás klub volt, vidéki városokban is voltak itt-ott ilyen klubok, Kecskeméti Logi klub például elég híres volt, oda sokszor le is mentünk, mint mágorú szerkesztők. Nagyon-nagyon fontos volt ez a hálózat, mert ugye így lehetett ezek voltak azok a közösségek, ahol akit valakit érdekelt, odament, és akkor tudott információt kapni, programokat kapni, tudott csereberélni. Mi ezért mindig volt valaki odaadta ezeknek az embereknek, akik tényleg abszolút kezdők voltak a szoftvereket. Én is például tudtam kérdezni másoktól. Ez egy jó történet, nekem kedves emlék, hogy volt egy srác, aki állítólag tudott Amigán programozni, és azt akkor nagyon nem tudta senki, és ez még az assembly-s korszak volt, ugye, tehát a demo kódolás, ugye, amikor még én is megkaptam az ingyenet az első mondjuk egy évben ezzel foglalkoztam, mindenki ezzel kezdte, hogy ő is ilyen demókat akart csinálni, és akkor ugye az volt, hogy ő tudja, hogy kell, mit tudom én, a képernyő memóriát megcímezni. És akkor ugye oda mentem, és megkérdeztem, hogy figyelj, mondd már léci, hogy lehet. Most nem érek rá, de jövő pénteken majd elmondom. És akkor jövő pénteken oda kellett menni, és akkor jó, akkor elmondom. Na, ezt úgy képzeld el, hogy van egy memória cím, és onnantól kezdve ez a Copper birodalma. És akkor ez egy információ volt. Tehát ugye ez nyilván egy ilyen dokumentációban, egy kézikönyvben egy sor, meg nem tudom mi, de hogy ez egy ilyen misztikus színezetet kapott, hogy a Copper ugye az egyik grafikai koprocesszora volt az Amigának, aminek egy saját programnyelve volt, és akkor azt egy regiszterbe beleírt memória címmel lehetett megmondani, hogy hol kezdődik a Copper program, és azt végrehajtotta. Ez egy olyan koprocesszor, ami a raster lefutáshoz volt szinkronizálva, tehát ilyen grafikai trükköket lehetett csinálni. De ezt nem így mondta el, hanem úgy, a Copper birodalma attól, és akkor ilyen hogy mondjam, volt egy ilyen, nem tudom, misztikus hangulat ennek az egésznek, annyira kevés információ volt, aki ezt például tudta, az egy ilyen, szinte már egy ilyen varázslattá vált, de mégis ezek a helyek voltak, ahol ilyen nagyon lassan, nagyon kicsit torzítva, de ezek az információk tudtak áramolni. A másik például ezek a TV Basic és a többi TV műsorok voltak, amik szintén nagyon hasznosak voltak ebben az időben. Volt ez tényleg azt hiszem TV Basic, késodtak egy könyvet, és akkor például nekem ez a TV Basic sorozat és a könyv, aminek a végén meghirdettek egy vizsgát. És akkor le lehetett vizsgázni a TV Basic programból, amit egy ilyen egyetemeken szerveztek meg végül is, de levélbe kellett rá regisztrálni, akkor visszaküldték, hogy jöhet, és akkor egy ilyen oklevelet adott, hogy te a TV Basic vizsgát letetted. És emlékszem, hogy ez nyáron volt a vizsga, és én balatoni családi nyaralásba utaztam föl Budapestre, hogy a TV Basic vizsgát letegyem, és akkor a tesztben ilyen kérdések voltak, hogy mit tudom én, a Spektrumnál a videómemóriában a szín memória résznél a felső 2 bit mit jelent. Mit tudom én, hogy mit jelent, úgyhogy totál meg is buktam a vizsgán, ez egy nagyon visszavetett, hogy én azt hittem, hogy nagyon mindent tudok meg mindent, de hogy marha nem sikerült ezt a vizsgát letennem. Szóval, hogy voltak ezek a tévéműsorok, de hogy a közvetlen tapasztalatot, közvetlen információt azt a klubokon keresztül lehetett szerezni, úgyhogy szerintem ezek szuper fontosak voltak, és akkor ugye a Csoki az tényleg egy ilyen nagyon központi helynek számított, ahonnan nagyon sok felé mentek szét az információk. Én úgy látom, hogy azért is voltak fontosak ezek a csomópontok, mert azok a baráti társaságok, azok az információk, az a növekedés, amit ott egy egyén vagy egy csoport el tudott érni, abban nagyon sok minden kinőtt később. Tehát például a Csokinál 55 kilobájt már volt ott például, de a több szoftver meg hardware forgalmazó cég alapítói azok Csoki tagok voltak, és az ottanék is dolgaikból nőttek ki, hogy jött a PC-s korszak, és akkor a Komiga és a Bodzsás Zsolt is, hogy ilyen nagy PC forgalmazó cégnek az alapító tulajdonosa lett,
a Guru az ugye onnan nőtt ki, abszolút. Volt több újság, ami csak pár számot, volt egy Amiga Világ nevű újság, a Bordás Bence és a baráti társaságot csinált, az is a csokiból nőtt ki, azt hiszem csak az 5-6-7 számot ért meg, azt meghalt. De abból később az a társaság elkezdte csinálni a Zene TV-nek az Amigára épített automatikus adásszórórendszerét, amikor így be lehetett fel, és akkor így lehetett befolyásolni, hogy milyen számok menjek, és ebből egy tévéállomás lett, ami jó pár évig ment. Szóval egy csomó ilyen nagyon innovatív ember, dolgok az Amigára kapcsolódva el tudott onnan indulni, amit említettem, hogy Mohácsi János, ugye tényleg a magyar internet fejlesztésért felelős egyik ilyen szervezetnek a vezetője, de nagyon sok ilyen szoftvermérnök, stb. Ezek szerintem az ő karrierjük indításában nekem biztosan nagyon sokat segített ez a klub, mert ahhoz képest, hogy otthon ül egyedül valaki és csinál valamit, egy ilyen közösségben tudjuk egymást így tovább lökni, és mindig jönnek új információk. Úgyhogy szerintem ez egy szuper fontos dolog volt akkor. Ja, kár, hogy egy kicsit, mondjuk az áthelyeződött inkább online térbe ez az egész, de ja, nagyon hasznos volt. Én ugye mai napig számítógépes grafikával foglalkozom, meg szoftverfejlesztéssel. Olyan szempontból igen, hogy tehát fontos volt a csoki, hogy ugye nekem különösen Guru miatt is, hogy azt megtapasztaltam, hogy átéltem, hogy egy ilyen baráti társaság elképzel valamit, és elkezd energiát rakni, munkát rakni bele, akkor abból egy egész komoly dolog ki tud nőni. És nekem ugye ez volt az első ilyen, tehát a Guru volt, amikor ezt megtapasztaltam, persze lehetett volna ez bárhol máshol is, és nekem így ez az egész élmény, meg ez a tapasztalat, hogy ez a startup, ez a dolog, ez így működik, ez nekem ehhez a korszakhoz és a Guruhoz, meg a csokihoz kapcsolódik, úgyhogy biztos, hogy hatott az életemre, nem is kicsit. Ugye voltak táborok, ugye sok szempont szerint tagolódott ez a szubkultúra, de hogy géptípus szerint az biztos. Tehát ugye kezdődött ez a Commodore 64ZX Spectrum, vagy legalábbis az én életemben ez volt az első, meg szerintem azért Magyarországon is. Ugye már ez azt is jelentette egyébként, hogy ugye a Spectrum az egy jóval olcsóbb gép volt, mint a C64-es, tehát ez egy ilyen társadalmi izét is jelentett, ilyen hierarchiában áfolt rangot, meg C64-ese volt, akkor valószínűleg módosabb családja volt, meg mint akinek Spectrumja volt, mert ugye ki mit tud megengedni magának, ez persze azért bőven az átlagos szint fölött volt, de azért ott is voltak különbségek. Tehát a spektrumosok utálták a C64-eseket, én is mindig azt mondtam, hogy a Spektrum sokkal jobb, és mindig vészesen kerestem azokat a játékokat, ahol a Spektrum jobbat produkált. Ezek tipikusan az ilyen sok számítást, ilyen vektorgrafikus játékok voltak, majdnem 4-szer gyorsabb volt a processzor, sőt, több mint 4-szer gyorsabb volt a Spektrumban. Úgyhogy a C64-esben meg ez a grafikai korpusz, sok sprite, meg minden ilyen nagy színes platformjátékok, abban sokkal jobb volt, de volt egy pár játék, ami sokkal jobban ment a Spektrumon, mert nagyobb volt a számítási és mindig azokat a játékokat hangsúlyoztuk, hogy a Spektrumon mennyivel jobb, és akkor nem tudom, milyen béna a C64, azok meg mindig azt mutatták, hogy mennyivel jobb a zenéje valaminek, mert Spektrumnak ugye csak egy kis beepere volt, a 48-asnak, első generációnak, szóval, hogy így ment ez a harc, rendesen gyepáltuk egymást. Aztán később ugyanez meg volt egyel följebb, amikor jött a 16 bites korszakot, ugye az Amiga meg az Atari volt. Az kicsit aránytalanabb volt, mert az Atari azért sokkal bénább volt, nem mondjuk a Spektrum is bénább volt a C64, ott az Atarisok utálták az Amigásokat, és fordítva. Aztán az egészet keresztül húzta a PC-s korszak, amikor és akkor végig kitartottunk az Amiga mellett, tehát én is az utolsó időkig reménykedtünk, hogy már Guruba cikkeket írtam arról, hogy bármi kis információ morzsa volt, hogy a következő generációs, amikor már félig csődbe ment a Commodore, amikor írtam a nagy cikkeket, hogy az új moduláris Amiga rendszer, mert az Amiga World magazinban, hogy ugye fénymásol az Omigból találtam valami információ, most gyorsan megírtam a Guruba, hogy de itt az nagy lehetőség, és akkor azt nem fogom elfejteni, hogy aztán 92-ben volt, amikor Kölnbe kimentünk egy Amiga kiállításra, a Commodore show-ra, és ott mutatták be a következő generációs Amigákat, amit annyira váltunk, az 1002-est meg a 4000-est. És egyébként kaptunk 2002-est, mint Guru, de úgyhogy még a kiállítva is ezek a gépek annyira újak voltak, hogy prototípus házba voltak a Commodore standján kiállítva, és a
kiáltás végére, ami 2 napos volt, érkezett meg néhány darab, amit néhány előre lefoglalt újságírónk vagy kiutat, azt odaadták, és akkor persze ki kellett fizetni, és így lett egyébként Magyarország első 1002-es az enyém, és vittem le a klubba, ami egy ilyen következő generációs Amiga volt, de hát az például óriási csalódás volt, hogy ott azt vártuk, hogy megújul az egész Amiga, és hát kihozták ezeket azért nagyon béna folytatásokat, amik egyáltalán nem hozták azt a teljesítményt semmit, amit mindenki bele látott ebbe, vagy várt. Úgyhogy ugye azt most már el lehet olvasni, és én is utána olvastam, meg többször elolvastam, meg videókat néztem, hogy ott azt hogy bénázta el a Commodore, meg főleg a management, meg hogy milyen fejlesztések voltak, és akkor egyébként visszanéztem, hogy amiket én írtam a guruban, mi volt a valóság alap, és tényleg volt, csak hát ugye nem tett kiteljesedni. Szóval a lényeg az, hogy az egész Amigás világot így elsöpörte a PC-s világ. Személy szerint nekem ez egy kicsit ilyen tudathasadásos állapot volt, mert én miközben tanultam az egyetemen, vagy főiskolán, és csináltam a gurut is, egy kicsivel később én elmentem dolgozni is, mert hogy azt a főiskolát estére vettek föl, napra jelentkeztem, de estére vettek föl, úgyhogy el kellett mennem dolgozni, úgyhogy én a Videoton Computer leányvállalatnál szoftverfejlesztőként dolgoztam, 89-től, és 90-től valahogy így, és ott PC-ken dolgoztunk. És a Videotonnak a PC klónjai jöttek oda, először eredeti IBM PC-k voltak, majd az VT 110, 120, 160, ezek voltak az XT, AT, nem tudom, és a környei mezőgazdasági kombinátnak a vállalatirányítási rendszerét kódoltuk DBase-ben, ami egy ilyen ős adatbázis kezelő volt, aztán később Clipperben, ami már ennek a compilere volt, és a munkahelyemen PC-ket kezdtem el használni, vagy programozni, ami ilyen dögunalom volt, de ugyanakkor guru, Amiga, számítógépes grafika, stb. Úgyhogy volt, hogy bevittem a Videotonba az Amigámat, az 500-as, és így próbáltam téríteni a szoftverfejlesztési főosztály embereit, és mutattam egy játékot, ahol ilyen képernyő méretű színes karakter mászkált, ugye milyen zöld képernyős Herkules monitorokon kódoltunk akkor még, és akkor így ránézték, ugye mondtam, hogy ennyi ilyen színes grafikát tud, multimédia, meg 4 hangcsatorna, meg minden, és mondták, hogy jó, a játékgép, és akkor így nem érdekelte őket. Hogy, na, például ez is különbség ugye az ilyen fiatal 10-20 éves emberek és mondjuk ilyen 30-40-50 évesek között, hogy nekik az egész informatika, voltak ott programozók, mert ez munka volt. Nekem ez egyáltalán nem volt munka, szóval nekem ez egy ilyen felfedezésre váró világ volt, amiben az adatbázis kezelés is érdekelt, meg a játékok is érdekeltek, meg minden érdekelt, és ha láttam, hogy valami, mondjuk az Amiga mennyivel jobb, akkor én azt úgy hirdettem, és apostola voltam, és bevittem a Videotonba teljesen értelmetlen módon, ahol ez totál nem érdekelt az embereket. Úgyhogy aztán ugye tényleg nem tudom a pontos évet, de én Amiga 500-asomat, és nem, ugye azt lecseréltem erre az 1002-esre, és jött ez a PC korszak, ami ez egy idő után én igazodtam, mert a grafikai programok, amiket szerettem használni, azok elkezdtek megjelenni PC-n, hogy ez a Lightwave volt főleg az a 3D-s program, és akkor egyszer sokkal jobban ment minden PC-n, mint Amigán, aztán az ugye csődbe is ment, és akkor én is váltottam, de voltak olyanok ebből a szénából, meg a csokiból, meg minden, akik aztán ezt tovább vitték, ezt a PC gyűlölet hagyományt, például a sebességhajó a beceneve, mert mindig így zselézve volt így hátrafelé a haja, ő Laj András, akit egyébként onnan lehet ismerős a neve, hogy a Newcomer című C60-es játéknak a programozója volt. Őt elég jól ismertem egy időben, meg azt az egész csapatot, mert egyébként az első animációs stúdióban, amit létrehoztam, együtt dolgoztunk, mert ők is ott kezdtek el animációkat csinálni, és őket ott fejezték be, vagy ott is dolgozott sokat a stúdióban, a Newcomeren, mert az egy megállapodás volt, hogy ott a stúdión belül is fejlesztetik a játékot, meg minden. Úgyhogy például Laj Andris szervezett később ilyen partikat a Csokinak az udvarára, ahol ilyen PC büntető partik voltak, és ilyen hegesztőpisztolya, ilyen elektromos hegesztővel így szétégettek működés közben lévő PC-ket, még videó is van róla. Egy-kettő ilyenre elmentem, de én az én ízlésem, ez már viszont távol van, de azért jókat rögtem, amikor a bootoló PC-t így ilyen Rammstein, nem tudom milyen zenére így szétégették, meg fölgyújtották. Úgyhogy ott azért ez a PC gyűlölet azért így messzire nyúlt. Bennem azért nem volt ekkora a gyűlölet, de az Amiga
az a mai napig a szívem csücskébe ott van, hogy így megelőzte a korát, szuper lehetőséget biztosított tényleg egy kelet-európai fiatalnak, és azért az egy komoly dolog. A szoftverbeszerzés. Ugye tényleg a klubokban lehetett hozzájutni szoftverekhez, de egy idő után ez az Amigás korszak, legalábbis az én életemben ez a 90-es évek első fele mondjuk, kiderült, hogy lehet máshogy is szoftverekhez jutni, mégpedig van egy olyan dolog, hogy BBS. Ez a Bulletin Board System, amikor is ez egy kezdetleges számítógépes hálózatként lehet erre tekinteni, hogy valahol a világban működött egy szerver, ami egy telefonvonalra rá volt kötve, és akkor a világ másik vonaláról, pontjáról erre a szerverre telefonon keresztül rá lehetett kapcsolni egy ilyen BBS kliens szoftverrel. De ez azért kellett egy modem, meg egy telefonvonal. Meg sok pénz, hogy mondjuk egy nyugat-európai vagy amerikai számot fel lehessen hívni. És egy idő után, voltak magyar BBS szerverek is, de azok azért ugye nem voltak annyira frissek, stb. És ha jól emlékszem, ezekkel nem is nagyon kellett fizetni. Tehát voltak fizetősek, ilyen zártak, de voltak ilyen ingyenes helyek is, és fogalmam sincs, hogy hogyan, ugye valószínűleg a demo csapatokon keresztül mi hozzájutottunk egy pár amerikai BBS számhoz is, és például ugye ebben az animációs cégben, amit én a Guruval párhuzamosan csináltam, ugye béreltünk egy irodát egy idő után már Kőbányán, ahol eléggé el nem ítélhető módon kitaláltuk azt, hogy amerikai BBS-eket fogunk fölhívni, és onnan fogunk szoftvereket letölteni, és így meg lesz mindig a legfrissebb szoftver, és nem kell heteket, hónapokat várni rá. Igen ám, de hogy pénzünk nem nagyon volt, úgyhogy az irodaházban, ami egyébként valami szocialista nagyvállalatnak a lerobbant irodaháza volt, amit a 90-es évek után ugye vagy privatizáltak, és kiadták mindenféle kis cégnek, és ilyen kis szobát béreltünk, vagy 2 kis szobát béreltünk ott, ezért Kőbányán szuper olcsó volt, nem tudom, hányos busszal járkáltunk oda 2 naphosszat, és akkor a iroda egyik sarkába ment egy kábelköteg, amiről az egyik kábel lejött a mi telefonvonalunkba, úgyhogy feltételeztük, hogy többi is telefonkábel. Mi azt csináltuk, hogy lepucoltuk az egyik kábelt, és a modemet arra rákötöttük. És működött, ez egy telefonvonal volt, ami ki tudja, hova ment az épületbe, de nem a miénk volt, úgyhogy biztos nem mi fogunk érte fizetni, és arról hívogattuk az amerikai számot esténként, mert ott akkor azt hiszem olcsóbb volt éjszaka, úgyhogy éjszakánként az egyik srácben maradt, vagy többen, és akkor amerikai BBS-ekre töltöttünk le szoftvert. Ugye ez borzasztó lassú volt, tehát ilyen bódban volt megadva, hogy a sebesség, és akkor itt 9600, meg 4800, én nem tudom hány órán keresztül tartott, míg lejött akár egy ilyen nagyon picike kis program is. Úgyhogy ez nagyon nagy telefonszámlát generált, és mi reménykedtünk, hogy itt a szocialista nagyvállalatnak a banándugós telefonközpontjában ez így soha nem fog kiderülni, és akkor majd egy idő után, egy hónap után ezt így abba hagyjuk, és akkor majd valami másik telefonvonalat reszelünk meg. Hát ez nem így történt. Eljött az a igazság pillanat, amikor egy ilyen 6-os vagy 5-ös, 6-os különítmények gondokkal, a létesítmény igazgatójával, nem tudom mi, így bekopogtatott az ajtónkon, és kiderült, hogy ennek a lerobbant irodaépületnek a legmodernebb számítógépes telefonközpontja van, úgyhogy hoztak egy ilyen listát, ami így percre pontosan kinyomtatta, ott volt, hogy mikor és hány percet telefonáltuk milyen amerikai számra, úgyhogy ezt nagyon beszívtuk. Nem értették viszont, hogy ez micsoda. És az egyetlen dolog, amire tudtak mondani, hogy valaki amerikai szextelefonszámokat hívogat, és mi így bologattunk, hogy igen, az egyik kollega sajnos, és végül is később valami a irodabérleti díjjal valahogy azt a több százezer forintnyi valamit így nem tudom, 1 éven keresztül kifizettük. Szóval végül is nem lett belőle botrány, mert mondtuk, hogy igen, az a kollega, és nagyon megbüntetjük majd, meg nem tudom, és a szörnyű, hogy szextelefon, és hogy így megúsztuk az egészet nagyobb balhé nélkül, de ja, az nem volt jó ötlet, és hát ugye teljesen illegális is volt, úgyhogy senki nem büszke rá, de ja, ez is egy módja volt egyébként később erre kevesen emlékeznek, ez továbbment, mert volt egy Gophernet, ha jól emlékszem, ez volt a neve. Ez egy ilyen internet, az egy olyan számítógépes hálózat volt, ami üzleti információkat is tudott tartalmazni, vagy
Oké, akkor máshogy fogalmazok. Volt egy olyan számítógépes hálózat, ami betárcsázós alapon működött, de például ilyen részvényárfolyamokat és egyéb üzleti híreket, például ilyen keres-kínál dolgokat tartalmazott, és ez nem egy szerver volt, hanem egy szerver hálózat. És például azzal is volt, hogy segítettem üzletembereknek például erre a networkre belépni. Lehet, hogy most összekeverem, és a GopherNet az kicsit más, de volt egy network, ami ilyen, ugyanúgy működött a BBS ilyen belépési pont szintje, de nem egy szerver volt mögött, hanem egy hálózat. Ez még az internet előtt volt egyébként. Úgyhogy például ilyenekre is lehetett ezt használni. Hát ma ezt valószínűleg kiberbűnözésnek hívnák ezt a dolgot, de akkor ez nem tűnt annak, mert az egész életünk abból állt, vagy hát az a házi mikroszámítógépes dolog, hogy hackeltünk mindent, amit csak lehetett. Hát, és akkor ezt azért volt, aki messzebb vitte. Vannak hírek arról, hogy például ugye a 90-es években voltak ilyen végtelenített telefonkártyák, hogy az is ugye ezekből a körökből, ebből a szénából, meg az ilyen mikroszámítógépes körökből indult ki. Egyesek tudni is vélték, hogy kik azok, akik ezt csinálják, aztán persze kiderült, hogy tényleg ők voltak. Na, amivel viszont például elég sok pénzt is kerestek, ami teljesen illegális volt. Nyilván ez ugye úgy működött, hogy valaki rájött, hogy hogy egy idő után a nyilvános telefonok azok kártyával is működtek, amilyen feltöltős kártyát megvett az ember, és az volt nem tudom mennyi forintnyi, és ahogy így bedugta, akkor így vonta le belőle. És valaki rájött arra, hogy lehet olyan áramkört építeni, amivel le lehet rezetálni ezt, úgyhogy olyan kártyák voltak, hogy így volt rajta egy gomb, és ha megnyomtad, akkor visszaugrott maximumra. És ugye mire lehetett ezt használni, hogy akik ezt csinálták, azok gyártottak ilyen kártyákat, és akkor így a klubba, itt-ott ilyen helyeken, egyetemeken ezt így meg lehetett venni, ilyen barátoktól, és ugye ez egyfajta felhasználás, hogy a szülőknek, meg a nagyszülőknek, meg nem tudom, így lehetett telefonálni. De volt még egy durva felhasználása ennek, az később le is tiltották, az, hogy MLD-es számokat is lehetett nyilvános telefonról hívni egy időben, és pont ennek a hatása szerintem ez megszűnt, de a legelső időkben ezt lehetett, mert senki nem gondolt erre, és akkor végtelenített kártyával viszont végtelenített ugye MLD-es számot lehet hívni, és hogyha egy ilyen MLD-es szolgáltatást te beüzemelsz, majd a te embereit hívogatják végtelenített kártyára, akkor te rengeteg pénzt tudsz keresni, úgyhogy én úgy hallottam, hogy ilyenek is voltak egy időben. Igen, szóval, hogy ezekből a körökből indultak ki, aki ezt el akarta vinni idáig, és értett is hozzá, az el is tudta vinni. Beszéltünk egy keveset arról, hogy ez az egész demo szín, ez nagyjából az introkból a játék elé tett ilyen kis, vagy crackthrow, tehát hogy kinek a kezén keresztül ki a kalózvilágba egy játékprogram, ugye ehhez csináltak egy kis intrót. Ugye, ezek a csapatok azért ezek versenyeztek egymással, és nagyon jellemző volt, hogy üzengettek egymásnak, hogy ki a jobb, és hát néha nem is szép nyelven. Az a vicces, hogy ugye mi a Lémerklut hoztuk létre, ami parodizálta ezeket a csapatokat, de azért mi is üzengettünk mindenkinek, tehát hogy ez egy ilyen nagy divat volt, hogy mindenkinek betartani, meg valahogy így valami, nem tudom, überelő szöveget nyomni ezekbe az intrókba. Ja, ez vicces volt. Ami még ehhez kapcsolódik, hogy ez hogy működött, azt érdemes elolvasni, az valahogy a kezembe került, valaki ajánlotta az elmúlt pár évben, ugye a Guru lemezújság levelezési rovatát érdemes megnézni, illetve van egy ilyen színlevelezés, vagy nem is tudom mi volt a neve, hogy amikor az egyes demo színcsapat tagok egymásnak üzengettek, és akkor egy ilyen hosszadalmas, azt hiszem, több számon keresztül van, hogy az egyik demo szín alapító Swapper fej, az megígérte egy csapatnak, hogy eladja a játékprogram lyukat, amiket ők írnak otthon Amigára, és nagyon sok munkát beraktak, hogy a kapcsolatain keresztül, ez a demoszín kapcsolatok, hogy majd ő eladja, és akkor abból lesz mindenkinek pénz, és akkor ennek egy ilyen írásos felgöngyölítése volt, egy ilyen kortörténeti dokumentum szerintem, hogy az egész hogy működött, hogy kinek mit ígért, hogy csapta be, és akkor vártuk december 22-én nem tudom, a piacnak a sarkán, mert azt mondta, hogy akkor oda lehozza a szerződést, de akkor nem jelent meg, és akkor utána a klubba január 2-án mentegette magát, és megígérte, hogy és akkor ilyen brutál, tehát abból látszik, hogy ez az egész egy ilyen nagyon
szövevényes háló volt, ahol ez a demoszín, ez a kicsit az üzlet, a kalózkodás, ez az egész így kavargott össze-vissza, tehát ezt nem nagyon lehet így elkülöníteni egymástól, de az üzengetés az nagyon ment az intrókban egymásnak, vagy demókban. Igen, a játékok krekkelése, ez egy izgalmas téma, mert ezt én is csináltam. Spektrumon. És most ez, ugye mit jelent ez? Az azt jelenti, hogy ugye a Spektrumon legalábbis, hogy én örökéletesítettem a játékokat, tehát hogyha volt egy játék, akkor akkor az én verziómban nem fogyott mondjuk az életek száma. Ilyen nagy menüket, meg ilyesmi Spektrumon nem nagyon lehetett berakni, és cserébe ezért valahol beleírtam a nevemet a játékba. Ugye ez ilyen nagyon-nagyon fejlett dolognak hangzik, mindjárt elmondom, hogy miért nem az, de a jobb sztori az, hogy a sok-sok évvel később a Csokiba volt valamilyen nosztalgia est, és akkor így lenéztem, ez itt tudom én mikor volt, 2000 akárhányban, és hát ott lelkesen a spektrumosok ültek, mit tudom én, voltak persze idősebbek, de fiatalok is. Az egyik gépen elkezdtek betölteni egy Renegade nevű játékprogramot, most nem is emlékszem, hogy Target Renegade volt, a Renegade, az első vagy a második rész, és ahogy bejött a játék, a főmenüben nem az volt kiírva, hogy Renegade, hanem az, hogy Gaborca. És nézem, a manóba, és akkor eszembe jutott, hogy basszus, ezt a játékot én örökéltesítettem 85-ben, vagy nem tudom mi, és valószínűleg a Hattyú utcába elvittem a klubba, és vagy így szétterjedt az egész, és így nem tudom hány évvel később egy Gaborca nevű játékprogram bukkant föl az egyik ilyen klubesten. Szóval ez úgy nézett ki a Spektrumnál, hogy hát ebben semmi nagyon high-tech dolog nem volt. Ugye az E80 processzornak utasítás készlete korlátozott, és a csökkentés, valamilyen regiszter értékének a csökkentése, az azt hiszem egy utasításra jól emlékszem. És én azt csináltam, hogy elkezdtem keresni egy programban ezeket az utasításokat, ahogy csökken. Volt 30 ilyen, tehát egy regiszter értékét csökkent egy utasítás, és akkor kinulláztam, kimentettem egy kazettára, egy másikra, betöltöttem, és megnéztem, hogy csökken az életek száma. És hogyha sikerült eltalálnom, akkor megvolt a örökélet, és akkor valahova még megpróbáltam bepókolni a nevemet a játékba, az néha sikerült, néha nem, és akkor levittem a klubba, és akkor mondtam itt az örökéletes vezés, és akkor mindenki fölvette. Tehát ennyi volt a nagy krekkelés Spektrumon. Ezt nem tudtam mindenki megcsinálni, tehát ennek így volt egy ilyen státusz szimbólum, nem tudom, jelentősége, hogy ő tud krekkelni. Most Amigán, amikor lett Amigám, ott megpróbáltam ugyanezt megcsinálni, ami nyilván egy sokkal fejlettebb, nagyobb memóriával és rendkívül fejlett utasításkészletű rendelkezőgép, ez abszolút nem működött, úgyhogy ott én azt abba is hagytam, mert sok hónap szenvedés után egyetlen játékot sem tudtam megcsinálni. Viszont később az Action Replay kártyák, ahogy megjelentek, azokba beépített szoftverek voltak ilyen crackésre, úgyhogy ennek már nem is volt jelentősége, mert az nagyjából magától megcsinálta, amit az előbb elmondtam, az Amigán ezt magától szóval megoldotta egy ilyen romba égetett szoftver, egy gombnyomásra, vagy egy kis némi emberi beavatkozásra. Ez a nagy krekkelés, ami legalábbis, amit nekem jelentett. Nekem a piacon áruláshoz nem sok kapcsolatom volt. Tudom, hogy volt ilyen Petőfi csarnok, meg ilyesmi. Engem azért nem érintett, mert én ott voltam a forrásnál, ahova közvetlenül bejöttek a programok a swapperek által, meg nem tudom mi, és rögtön az első 1-2 hétben megvolt minden, de én azt gondolom, hogy ezekről a helyekről mentek le, aztán járt a Csokiba valaki, vagy a Csokiba járt egy ismerős, és akkor utána ez úgy lement a Petőfi csarnokba az ember, és akkor ott árulgatta a kazettán, lemezen, később CD-n ezeket a játékokat. Hát ez egy ilyen lánc volt. Nekem szerencsére forrásnál volt egy bérelt helyem sokáig, úgyhogy ebben nem láttam be, vagy nem vettem részt ebben. Arra emlékszem, hogy egyszer jöttek a Csokiban egy forgatócsoport, és kiderült, hogy később derült ki, hogy az egy talán BBC forgatócsoport volt, aki ezt a témát nagyon érdekesnek találta. Ugye nekünk természetes volt, hogy ez a klub, és programokat csereberélünk, és ugye színes tévét így cipeli valaki a Warburg csomagtartójából. Na most nekik ez teljes kuriózum volt, és ezt azt hiszem a YouTube-on talán leírható ez a dokumentumfilm, vagy egyszer láttam ott, ahogy rendesen angol narrátor, ilyen döbbent hangú narrátor mondja, hogy és Kelet-Európában vannak ezek a helyek, ahol összegyűlnek emberek, és
szoftvereket másolnak, és még a tévét is viszik, és akkor mutatja valaki, hogy így döcög be a csokinak a bejáratán. Na, azon a felvételen ott voltam, én azt nem láttam magam rajta, vagy nem emlékszem, de hogy emlékszem, hogy jött ez a forgatócsoport, és akkor ott a kamerával mentek körbe, és most az YouTube-on elérhető ez a felvétel, erre határozottan emlékszem, hogy volt egy ilyen, ja, nekünk nem volt más, nekik meg tök furcsa volt, hogy nincsenek boltok, és így terjednek a szoftverek. Úgy épültek a kapcsolatok az országszerte, nyilván személyes kapcsolatokon keresztül egyrészt, tehát hogyha valaki mondjuk Kecskeméten született, és ott lakott, és ott is dolgozott, aztán fölkelt vagy Pestre, és bekölt az itteni életbe, akkor az automatikus össze tudta kötni ezt, de Guri is egy ilyen kapos volt szerintem, tehát volt egy postafiók 516 vagy 536, vagy nem tudom, valami ilyesmi szám volt, azért végig meg volt a Gurunál, még lemezújságtól kezdve egész a papírújságban, és oda bárki írhatott, és hívták is a Gurut ide-oda, meg minden, és szerintem több klubban így vette föl a Guru a kapcsolatot, és így lettek ilyen hálózatok, talán Kecskemétre is így jutott el a Guru, meg több városba, hogy egyszerűen lehívták a Gurut, mert hogy ők rendeznek majd egy partit, és akkor menjünk le, meg vigy, és akkor mi is elmondtuk másoknak, és akkor így összeverődött egy társaság, lementünk, alakultak barátságok, és akkor meg gurutábor is utána jöttek, mentek, és akkor így szépen így kiépültek ilyen kapcsolatok. Komputerkarácsonyról van egy jó sztorim. Ja, a Guru járt rendszeresen ezekre, ki is állítottunk. Ugye a csoki, tehát igen, a műegyetemen voltak hagyományosan ezek a komputerkarácsonyok, és akkor egy csomó ember jött, ugye ez karácsony előtt volt, ha jól emlékszem valamivel, és az egy ilyen nagy buli volt, nagyon úgy nézett ki, mint a csoki, csak sokkal nagyobb, és ugye nyitott volt, és mi ott mindig megpróbáltunk sok Guru lemezújságot, majd később újságot eladni, ami egyébként sikerült is, és nekem van egy személyes, egy nagyon jó sztorim ezzel kapcsolatban, mert volt egy komputerkarácsony, a többedik vagy sokadik, amikor avval szembesültünk, ugye ezt azt hiszem, a Csokonai Művelődési Ház szervezte, vagy azon keresztül ment ennek a szervezése, és ugye avval szembesült a ház, hogy a műegyetemet lefoglalt egy másik társaság, és akkor hirtelen kellett egy pár hónappal korábban keresni egy új helyszínt, ami valami postás, nem tudom, központ lett, vagy művelődési központ, de mert egy konkurens társaság az kitalálta, hogy akkor, mivel az embereknek mindegy, hogy kiszervezi, de a komputerkarácsonyi műegyetem, akkor ugyanaznap, ahogy szokott lenni, majd ők megszervezik. Na, ebből óriási bukta lett, mert a Guru, meg minden fórum, ami ugye ez a szénához tartozott, az elkezdte ontani magából már hónapokkal korábban a hírt, meg minden, hogy ne dőljetek be, az egy nem jó, és az igazi, az a postásból lesz, meg nem tudom mi. És dugig volt ez a postás központ, hogy sokkal kisebb hely volt, szóval közlekedni nem lehetett, de néhányan a gurusok közül fölkerekedtünk, és átmentünk a műegyetemre megnézni, hogy mi az állás. Kongott az ürességtől, nem tudom, 20 ember lézengett itt-ott ilyen hatalmas aulában mindenhol, de a belépőjegyet meg kellett venni, és a belépőjegynek a hátulján volt egy ilyen kis adatlap, ahol nevedet meg a címedet be kellett írni, és lehetett vele egy autót nyerni, ami ki volt állítva a műegyetem előtt. És hát én így kitöltöttem viccbe, és bedobtam, és mentem haza, akkor még a szüleimmel laktam, és 2 hónappal később megyek haza. Az édesanyám egy ilyen kocsi kulccsal fogad a bejáratnál, hogy Gábor, itt volt egy ember, és itt hagyott egy autót neked. És én lementem a parkolóba, és ez a kék, hatalmas 2 literes motoros ilyen, egy Toyota Cressida típusú autó volt, ami tökre hasonlított a Hazard megye lordjaiból arra a kocsira, csak kék színű volt, de még ilyen csíkok is voltak rajta, meg minden. Brutálisan jól nézett ki, egy ilyen 2 literes erős benzinmotoros szörnyeteg volt. Ja, megnyertem azt a kocsit. Ebből látszott, hogy nem bunda volt, mert egyébként én a konkurens stábhoz tartoztam, és tényleg kiúztak valakinek a nevét, gondolom, majd 20-an bedobták, és akkor tényleg megkaptam a kocsit, úgyhogy az lett életem első autója egyébként. El is kellett adni, mert akkor még azt hiszem jogsim se volt, úgyhogy illegálisan vezetgettem, azon tanultam vezetni. Másrészt meg olajból többet fogyasztott, mint benzinből, nem tudtam fenntartani, ugye, abban az időben, úgyhogy ez, tudom én, egy év után, vagy fél után is lett adva, miután vezetgettem egy kicsit. De ez egy vicces történet. Állat jól nézett ki, tényleg ilyen poén autó, de egy Bécsből hozták, és ilyen használt autópiacról, tehát vagy tudom, egy 10 éves kocsi volt, tehát egyáltalán volt jó állapotban, meg minden, de nagyon látványos volt, főleg, hogy ez 90
X-ben volt, amikor azért még a Trabantok uralták a magyar utakat, és akkor képzelj egy ilyen nagy, nem tudom hány méteres, hatalmas, baromi jól kinéző kocsit, úgyhogy jó volt. A gépek behozása, ugye kellett volna elméletileg vámot fizetni a gépek után, amit senki nem akart, meg ilyen macerás volt, meg sokba is került, úgyhogy ugye Bécsből lehetett leginkább behozni a gépeket, és onnan is hozta be szinte mindenki. Ugye ha valaki járt ott, vagy emlékszik, ugye a határ előtti szakaszon, pár kilométerre a határ előtt, Hegyeshalom előtt, ugye a útmenti árok, az tele volt ilyen papírdobozokkal folyamatosan, meg hungarocellel, mindenki mindent kicsomagolt, és elrejtgette a kocsiába, hogy ne kelljen vámot, és ilyen iszonyatos szeméthegyek voltak ott emiatt, nem még az osztrák oldalon. Én ha jól emlékszem, ugye Amigát az elsőt, azt szerintem nem emlékszem, hogy hoztuk be, de az 1002-esre emlékszem, mert az nagyon necces volt. Ugye a guruval mentünk ki Kölnbe erre az Amiga kiállításra, talán 92-ben, és akkor a 1002-est azt becsempésztük, de úgy, hogy 2 gépet kellett volna elrejteni a kocsiban, és a ülés alatti hely, nem tudom milyen hely, amilyen ilyen jó hely volt, az már foglalt volt, mert volt a másik gép. És akkor mondták mindenki, hogy én nem tudom hova hátra rakjam be az én gépemet, és mondtam, hogy nem. És úgy volt a kocsi, hogy már nem emlékszem, milyen kocsi volt, de hogy a kalaptartója az olyan volt ott hátul, hogy ilyen mélyedés volt benne. És pont oda befért az 1002-es, mert annak meg ilyen ék alakja volt, és akkor oda is valami sálat így rádobtam, ami pont így színbe volt, szóval nem is lehetett látni, mert ha nem láttad, hogy mi, és akkor mindenki azt mondta, hogy hülye vagy, és akkor ott paráztunk végig, hogy el nem mozdítsa a sálat, mert utána ott van egy számítógép, érted? És nem mozdították el, úgyhogy a kalaptartó mélyedésében érkezett be a 1002-esem az országba. Úgyhogy végül is bevált a merész ötlet. Azért voltak, akik tehát az első 500-asnál, a családdal hoztunk be, ugye, mert valutakeret volt, és nem lehetett annyi valutát kiváltani, és akkor úgy lehetett, mármint amennyiben amíg a 500-as került, hogy több családtag összeadta a valuta keretét, és akkor együtt beültek a kocsiba, és akkor 10 000 forintnak megfelelő shillingbe került a 500-as, és akkor aztán 3 ember kellett, vagy valami ilyesmi, és akkor ezzel a családdal mentem ki, és akkor úgy hoztuk be, de a családdal az nem, tehát nálunk azt így nem lehetett, hogy a családdal becsempészni, úgyhogy szerintem ott fizettünk valami vámot, vagy nem tudom mit, például ott nem volt ilyen, de én nem hallottam olyanról, aki lebukott volna ezzel, pedig azért elég sokan csempészgettek. Valószínűleg nem is vették olyan komolyan ezt az ellenőrzést akkor, mert ezeket a demoszín csapatoktól, ahogy mondtam, meg ez egy kicsit olyan szempontból kívülálló voltam, hogy én hogy mondjam, ezt a rendszerezeti informatikust úgy is hívtak, hogy rendszerbarát. Ez egy ilyen gúnynév volt, mert hogy rendszerbarát módon, mindig ezt mondtam, hogy rendszerbarát módon programoztam le a Guru lemez újságot, és később lett ugye a ADT-k is írtak, Sledgehammer, az egy ilyen assemblyben kódolt, ilyen tulajdonképpen olyan, mint egy intro, csak lemezújságot kódoltak le, és hogy engem mindig rám volt ragasztva az rendszerbarát név, meg minden, mert hogy én mindig azt mondtam, hogy rendszer, meg hogy és akkor ami egyébként később rettetesen visszaütött, amikor megjelent ugye az AGA chipset, meg az A chipset, meg minden, és akkor megváltoztak még a hardware, amit nyilván az operációs rendszer eltakart, tehát hogyha azt programoztad, akkor ugyanúgy futott a programod, de aki közvetlenül a hardware regisztereket programozta, mint az intrók, meg demók, meg a Sledgehammer lemezújság, az egy hangos nyekkenéssel meghalt rögtön az új Amigákon, ellentétben a Guru valami vidáman futott még a 4000-es Amigán is, mert hogy úgy volt megírva, hogy ahogy ugye egy ilyen szoftver mérnöki szempontból ezt meg kell csinálni. Úgyhogy én emiatt ebből az egész demoszín dologból annyiban vettem részt, hogy ezeket azért amennyire minden erőnkből parodizáltuk, mert se ez a kirekesztő dolog nekem nem tetszett, se ez tehát van egy ilyen romantikája, és most már én is így emlékszem rá, de akkor nagyon nem tetszett ez a tényleg elitista kizáró dolog, így lázadoztam ellen, és akkor a Lamer Crew-val és a másolgatásokkal így, nem tudom én, szóval ebben nem vettem részt, mert inkább a másik részében vettem részt, vagy ennek az ellenkezőjében. Hogy a Guru lemezújságról van szó, hogy ezt mondtam, hogy én írtam, és hogy kaptunk és folyamatosan fejlesztettem is. Tehát ugye volt egy verziós száma,
és megnézed az About, akkor lehet látni, hogy nő a verziószám, kemény nyomtatási funkciót raktam be, meg ilyen dolgokat. Ja, és van egy titkos gombkombináció, amire már nem emlékszem, hogy micsoda, de valahol ez már, meg még a forrását se fel akarom rakni a GitHubra, de mindegy, szóval volt egy titkos Amiga, és még nem tudom, másik 1 vagy 2 gomb, és az About ablak nyitva van, és megnyomod ezt a 3 vagy 4 gombot, akkor egy ilyen guru meditáció-szerű, ez egy piros villogó keretben egy felirat jelenik meg, hogy kedves szerkesztőtársaimnak a jó munkához idő kell. Mert állandóan nyesztettek a bearék, hogy mikor lesz kész a program, és akkor elrejtettem ezt a dolgot. Elterjedt minden, most utána megmutattam nekik. Utána mindig ezzel idegesítettem őket, hogyha volt valami. De nem is ezt akartam mondani, hanem a szlovák gurut. Az meg úgy nézett, hogy egyszer csak jött egy ilyen boríték Szlovákiából, egy ilyen floppyval, amit elindítottunk, és a Guru magazin jelent meg rajta, tehát az a felület, logó és szlovák szöveg. És néztük, hogy ez mi az Isten, és akkor jött egy ilyen levél hozzá, hogy kedves Guru szerkesztőség, elkezdtük a szlovák Guru magazint, mi Piotr, meg nem tudom kicsoda, és hogy légy szíves, engedjétek már meg, hogy ezt használják, miután egyébként már használták meg minden. Sőt, hát az a problémánk, hogy nagyon nehéz a tartalomjegyzéket módosítani, azért marha nehéz lehetett, volt rá egy külön szerkesztő program, és hogy ha azt már küldjétek már nekünk, mert így elég nehéz, és egyébként megfordítgatták le a cikkeket, meg minden, és írták, hogy tervezzük a saját cikkeket is, meg már van egy-két saját cikk is, és akkor összeült a kupaktárcsam, és mit csináljunk, aztán úgy döntöttük, hogy odaadjuk nekik, és akkor mindenféle ilyen, azt hiszem, ellenszolgáltatás nélkül minden, úgyhogy egy flopira fölmásoltuk a tartalomszerkesztőt, meg talán az új verzióját a Gurunak, meg valami instrukciókat, meg, és akkor elküldtük nekik, és úgy ment is egy darabig egyébként a szlovák Guru, úgyhogy azt így van ilyen demo scene tracker, meg nem tudom mi, és pont valaki küldött egy e-mailt talán egy év vagy 2 éve, hogy nézzem meg, mert hogy én szlováknak vagyok titulálva a Guru lemezújság miatt, és akkor megnéztem, és tényleg ott van, hogy Gaborca, hogy mit tudom, szlovék ilyen kóder, vagy nem, és akkor írtam is nekik, hogy ezt javítsák meg ki, mert hogy ez magyar, és a Guru is magyar, csak oké, nekik ilyen trackerük van, de akkor ezt rakják rendbe, és akkor rendbe is rakták egyébként, kijavították meg. Írtam, hogy a bear, meg nem tudom, és akkor így adatbázisba kijavították ezt, úgyhogy a szlovák Guru az ott elég szép utat járt be, az legalábbis ebből, meg amit lehetett olvasni róla, abból az derült ki.